Shalom, ez itt a Merkava, akarom mondani hajóágyú, sziasztok! Még mielőtt elkezdjük, szolgálati közlemények. Többen jeleztétek nekünk, hogy voltak fennakadások a pólóvásárlásos történetben a kártyás fizetéssel. Egy ideig birkóztunk az illetékesekkel, aztán rájöttünk, hogy nem sikerül zöldágra belőni. Palesztin módra ártatlanok vagyunk. Úgyhogy lebombáztuk őket. és most váltottunk, vagyis éppen váltásban vagyunk, úgyhogy hamarosan ismét működni fog rendesen a kártyás fizetés, mindenkinek a türelmét kérjük. Ez egy kicsit sajnos pénzbe több pénz... Közben a Győri polgármester jelölteket. Igen, a Simpsonsból. Nem érdekes. Szóval a... Nem tudtuk, hogy hívják, csak azért. Szóval a... De sajnos ez egy kicsit több letkiadást fog jelenteni nekünk, úgyhogy ezúton is. Amit ti fogtok kifizetni. Ezúton is szeretnénk megkérni titeket, hogy továbbra is jó szokásatokhoz hívjen. Igen. Utaljatok meg. Meg hát ugye múlt héten akkor átmentünk, hogy szerintem most joggal reménykedhetünk a guruló sékelekben. Igen, ezt szeretném kérni, hogy egyébként, hogyha az izraeli nagykövetség arra gondolt, nem akar olyan lenni, mint a német, akkor... Meg mint Putyin. És ha nem akar olyan lenni, mint a Hamas, akkor támogatja a hajóágyút. Mert szerintem tök jó lenne, hogy az idióta, Josep Borrell meg az összes többi európai hülye a Hamas támogatja, viszont az izraeli nagykövetség a hajóágyút. Erre utaztunk eddig végig. Minusz én, mert én nem. Ő nem. Nem. Ő nincs telen. Nem. Ő nincs telen Tóth Zsellér. Most próbálnak belántani magukkal a mélybe, de nem. Erőt teszem be, hogy... Lehet, ökökként meg lehet kérni, hogy olvastam egy kommentet, nagyon jó volt, mert leírtam a teljes kört. Tehát a 2000-es évek végén, amikor még cionista zsidó geci voltam, utána lettem négy nagypapás nyilas, és most megint cionista zsidó. Csak a pajesz hiányzik. Ez a 360 fokos fordulat. Igen, úgyhogy szeretném megkérni a köként, hogy itt állítsa meg a képet. És akkor jöhet a kipa meg a tetűhinta, hogy mindenki elégedett legyen. Beletek viszont... Ami tetűcsúszda a buta jobbikosoknál. A tetűcsúszda, így van. Beletek viszont elégedetlen vagyok. Igen. Kettőtök munkájával, mert ez a palesztin új múlt, ez nagyon döcög. Nem fizettek. Hát... Mi nem foglalkozunk olyan ügyfélel, aki nem fizet. Én először is itt szeretnék gratulálni. Nem fizettek? Mert alagútra költötték? Rakétákra meg alagútra költik a pénzt, lehet, hogy rendes új múltat vásárolnának. Én amúgy itt szeretnék gratulálni a honi kisnyilas szimpatizánsi körnek, hogy így együtt támogatják a palesztinokat az antifákkal, meg a BLM-mel, meg a bevándorlókkal, úgyhogy mi meg nem. Összefújt a szemetet a szél. Tehát mi nem, ők meg így mindannyian igen. És azt imádom egyébként, hogy mindig, bár ezek tényleg szar terminusok, ez a szél jobb szélben, de most nem akarok belemenni, ez hosszabb, de hogy szoktak tiltakozni, meg kapálózni az ellen, amikor azt mondják, hogy egy kicsit összeértek, nem? Nem, mi nem érünk össze. Mi lenne, ha összeérnétek? Lehet, hogy együtt tüntetnétek az antifával a palesztinokért? Hát már így sincs távol egyébként a dolog. Most még külön tüntetnek most érte, még külön... Ebből még lehet egy ilyen bányász sztrájk, nem? Mint annak idején a 40-es évek elején volt, vagy azt hiszem a 40-es évek elején volt egy ilyen bányász sztrájk valahol. Hát figyelj, de... Ahol a nyilasok meg a kommunisták tüntettek. Hát nézd, ez olyan dolog, hogy a szélsőséges ideológiák mindig megkötik a maguk Molotov-Ribbentrop paktumát újra és újra, úgyhogy mi van, hogy ezek nem is állnak olyan távol egymástól igazából. Tehát a palesztin ugye az olyan, mint a homoszexualitás, tehát összehozza azt, ami összetartozik. Homoszexualitás? Egyébként meg az is megáll, hogy... Ugye a kommunista magánáció az ugyanabból a gyökérből jön, és azért azt is nehéz volna megállapítani, hogy a muzulmán vagy a feminista gyűlöli jobban a boldog sikeres nőket. Igen. Úgyhogy ezek, igazából ezek rokon dolgok egymásra, persze, hogy egymásra találnak. Bár most pont, figyelj, egy csomó ilyen izébe belefutottam, mert van mindenféle elmebajos. Ugye vannak hagyományos balos elmebajosok, akik már a RAF-tól kezdve, ugye, akiket a német terroristákat szintén a Fatahnál képeztek ki, úgyhogy nem egy olyan újdonság ez, hogy a nyugat-európai balos elmebetegek ennyire támogatják az arab terrorizmus. Most hát nem arab-palesztin, az mindig is palesztin volt, majd erre is kitérünk. Állami is. Tudod, ez Európa reindustrializáció itt kezdődik, amikor az arabok tanítják a németeket zsidót ölni. Megint irigykednek. Erről is még lesz szó. Na mindegy, szóval, de hogy nem akarok... Hát az egyik a kézműves, a másik meg az ipari, úgyhogy azért... Az így van. Nem. De ahogy erről teszem, hogy vannak a másik, tehát a nem balos, hanem a jobbos metafizikus elmebetegek, ők meg valamiféle eszkatológikus jelenséget látnak most az egészben, tehát ez annak, az a lényege, hogy a Bibliában is meg van írva, hogy eljön ez az eszkatológikus pillanat, amikor
a redvás seggét a zsidó antikrisztus betenni a templomhegyre, de ezt az arabok megakadályozzák. Ez pont így van egyébként a Bibliában. Tehát, hogyha belenéztek, akkor ott van benne, hogy és akkor jön a Hamas, és felszabadítja a templomhegyet a zsidó antikrisztus. Most jött a pillanat, amikor ki fog derülni, hogy a négy nyilas nagyapád négy zsidó nőt vett feleségül. Látod? Meg vannak a hétköznapi nem annyira műveltek. Most néztem egy TikTok videót, a Cimbi átküldött, mi van, hogy gyerek arról okoskodik, hogy a rómaiak azok mennyire buták, mert hogy a Titus Diadalívét vidágították ki izraeli színekkel, miközben ugye Titus volt az, aki ott 70-ben felpofoszta a zsidókat, meg elfoglalta Jeruzsálemet, meg kitelepítette a zsidókat, szétszórta a világban. És ilyenkor mondjuk, hogy na jó, akkor az a kettest azért megadjuk, de nagy vonalon, mert ugye a zsidóknak a kidobása 132-ben történt. Az hát lehet, hogy de amúgy többször is, hogy kb. Menekültek folyamatosan. A sokadik felkerés után, ugye az később, de a Kegyelem 2-es megadjuk az ilyen igyekvő geopolitikai megfejtőknek a TikTokon. Legább az évszázad majdnem megvolt. Ja, bocs, mielőtt elfejtem, hogy dramaturgiailag tökéletes legyen, a megállított képemhez szeretném kérni a Havanagilát aláfestésnek, amennyit a YouTube enged. Mehetünk tovább. Na, szóval mi van ezzel a palesztin új múlttal? Én azt sem értem még előtte, még ahogy maradva itthoni rajongóik mellett, tehát mindenféle eszkatológikus megfejtéséget akarnak ezek hozni, de tudjuk, hogy mi az ős motiváció ebben az egészben, simán egy nettó antiszemitizmus, és ugyanakkor ez szokott... Kár volna pörlekedni. Ugyanakkor ez szokott párosulni egy állandó anticionizmussal, amit én olyan szempontból nem értek, hogy ha valakinek baja van a zsidókkal, akkor nyilván egyébként alapvetően az itt levő zsidókkal van baja elsősorban, még a cionizmus arról szól, hogy a zsidók elmennek Izraelbe. Akkor ez itt náluk ez hogyan össze, hogy most valaki egyszerre antiszemita is, meg anticionista is, tehát nekik akkor örülnék én, hogy azok a zsidók hát elmennek a Izraelbe a cionizmus örve alatt. Igen, zsidóknak ott szabad azt csinálni, amit ők is itt akarnának, csak itt a zsidók nem engedik nekik. Mit nem értesz ezen? Tehát én de megint, a cionista zsidó az Izrael párt, és Izraelbe akar menni végül. Igen, tehát megint ezt a buta módon importálunk valamit, amire semmi szükségünk nincs. Tehát van az autentikus saját fejlesztési antiszemitizmusunk Istóci Győző óta, aki mindig azt mondta, hogy a zsidókat ki kell baszni a Szentföldre, és a zsidók így azt mondták, hogy ez tök jó ötlet. Mikor úgy kérdezt elvegyek, hogy alig várja, hogy indulhass. Igen. De hogy az a lényeg, hogy menjenek el onnan is, mert én ezt is látom most, hogy minek... Madagaszkár vagy? De, hogy igen, hogy minek mentek oda a zsidók, mert hogy ott az ősi palesztin földet ugye elfoglalták. Semmi közük hozzá. Semmi közük Jeruzsálemhez a zsidók. Igen, ez egy ilyen határozott. UNESCO is a templomhegyről szól. A templomhegyről. A templomhegyhez kulturálisan meg történelmek, semmi köze nincs a zsidóknak. Ezek a palesztin államiság az ott virágzott sok ezer éve. Na, de szóval azt szeretném mondani, hogy minek mentek oda a zsidók. Hát nem akarok újjal mutogatni, de ugye lehet, hogy nem kellett volna mondjuk. Hát amiatt már nem mennek sehova. Az már ő maga sem egy sehova. Hát amiatt már szerintem nem. Szerintem ott körbe táncolják. Csak azt mondom, hogy zsidó örömtáncot hamarabb, járnak. Tehát most akkor tessék már kitalálni, most akkor innen igen. Takarodjanak el, meg onnan is el kéne takarodni. Láthatóan nem takarodnak, tehát hogy úgy tűnik, hogy ez már nem ugyanaz, mint akiket fel lehetett pakolni a izét. Tehát nem. Most majdnem mondtam. Kipatintották magukat. Igen. Kipa? Ugye nagyon szórakoztató, hogy kicsit ellenőrizni, forrás kritikával élni a Twitteren előforduló, meg a Facebookon előforduló hatalmas nagy igazságokkal szemben, tudod, amikor az emberek így megtalálják a titkot, és akkor így egy YouTube videót... Tudnod kell a titkot. Igen, megvan a titok, az Indiana Jonesban is palesztina volt a térképe. Még Spielberg is tudja a titkot. Világtitkai.info, azon rajta van a nagy titok. Igen, elmondom neked a titkot. Sosem hitted volna ezt Izraelről.com. Elmondom neked a titkot Izrael. Senki nem tud, mert a világ hatalmasságai el akarják tagadni előlünk azt, hogy Palesztina mindig is a palesztinoké volt, és hát a zsidók nem ólálkodnának a környéken, akkor ugyanolyan virágzó, békés ország lenne, ugyanolyan bőségben élnének, mint a szírek, a libanoniak, meg a jemeniek. Főleg ez utóbbiak. Igen, mert látod, Jemenben nincsenek zsidók, azt milyen jól élnek. Hát Jemenben is vannak zsidók, amúgy, de mindegy. Nem jó, onnan már elmentek, azt, aki tehette az. Ennek volt valami oka, fel tudott mutatni egy izétük, nagymamát, az rögtön húzott Izraelbe, hát ki a tököm maradt. Jemeniek megnémetkedték a zsidóikat? Nem, csak egyszerűen szar élni Jemenben. És akkor ott voltak ezek háborúban is nincs a kúrás kis országnak tűnik egyébként. Igen. Bazd meg, azt hittem, hogy ahol nincsenek zsidók, ott jó élni. Most ez hogy lehet? Cion kancsó vagy. Ezt olvasom, bazd meg. Hát tök jól meg lennének, ha nincsenek ott zsidók. Próbálok itt ellenpont lenni. Engem
Még a litván magyar is jobban érdekelt, mint az izraeli palesztin. Nem beszélve a magyar szervről, úgyhogy fontos témák ezek, de hát azért... Hát tudom, a nagymama másik irányból jött. Igen, de az a magyar válog... Az én nagymamám az Szlovákia irányából jött, csak akkor még nem létezett Szlovákia. Vagy Szlovák, nagy, az egy még Szlovákiából, még az csak egy állomás. Szlovákia a szegény emberek Palesztinája, az mindig is ott volt. Tudom, a szlovákoké volt. Igen, az a Szlovákia fölött van, illetve gondolod. Gácsország, meg Volény. Igen, de szerintem az Izrael-Palesztin konfliktus, az kicsit olyan, hogy amikor nem a magyar válogatott játszik, akkor belenézel a külföldi liga mérkőzéseibe. De aztán megunod. Hát megunod persze, de attól még... Ha a Szoboszlai játszik, hogyha... megnézem a Liverpoolt, max ennyi. Nézek én elég külföldi sportot, ami nem foci, úgyhogy jó, amíg... de jó. Okay. Hát lehet, hogy na, most is tehát vannak külföldi csapatnak drukkerei Magyarországon, és a de külföldi ligát is lehet. Hát szórakozás. Hát, amikor van NBA. Zsupért, meg a Juventus. Igen. Hát az ilyen gyökerek, mint a Zsupért. Meg egyébként én most már a csak azért is faktor, mert tehát ugyanazért, amiért rám szólnak, hogy miért iszom zero kólát, tehát hogyha minél többször szólsz rám, annál inkább fogok. Tehát minél tehát van mezőköves, minek nézel te? Minél többször szóltok rám, hogy miért cionkodom, annál jobban fogok cionkodni. Egyébként ne csak a zsidók pártját fogjuk. Ugye most van ez, hogy elöntötte a egész médiát a gázai palesztin nyomorpornó, a mindenféle ilyen olyan fényképek, hogy emberek szenvednek. És az egész világ elkezdte a palesztinokat sajnálni most emiatt. Egész hetyek. Erre vártak. Hát tudom, minden messzebb valami. Engem az aggaszt, hogy így egy, tehát elalszik a Mossad meg az izraeli hadsereg, és az oruk előtt lemészárolnak 1400 embert. Kettő, az arabok, a palesztinok megnyerik a médiaháborút. Tehát mi jön ezután még? Jönnek a arab aranyművesek... Kamatot szednek. Jönnek a arab aranyművesek, meg filmproducerek. Igen, az arabok betörtek Izraelbe gyakorlatilag, nem tudom én, ilyen... Jön egy arab, az arabok betörtek Izraelbe paritjával, meg papucsban. Tehát nagyjából ez történt a világ egyik legjobb, amely Pegazus telepít mindenféle újságíróknak a... Újságíró a faszt. Egyetlen újságíró telefonjára nem telepítették. Tehát ez a szuperállam. Ezt megrohamozzák papucsban, ez igaz. És megölnek ott kurva sok embert. Na de az új múlt, hogy tényleg, tehát hogy a kurcot is tegyük érdekeltében az egészben, hogyha a palesztinoknak tényleg értő múltra lenne szükségük, és nem elégednek meg ezekkel a twitteres kifestőkönyvekkel, amikor különböző évszámok mellé átfestik zöldre teljes Izraelt, hogy akkor még minden az araboké volt, akkor ugye majd forduljanak hozzánk is, mondjuk nem tudom, ilyen 4-500 kasszám rakéta áráért egy egész pofás kis múltat összepasszintunk nekik a kurca, ami nem lesz olyan kínosan kellemetlen, hogy tényleg nagyon hülyének kell lenni ahhoz, hogy valaki ezt a közösségi médiába tolja ezeket a térképeket. Már hogy aztán így elkezdtem... Látod ott Izraelt? Látod ott Izraelt a térképen? Hát az ókorin látom, igen. Egyébként az ókori térképeken? Ja. Hát az Atlasz elején ott lapozgatsz, ott van Izrael szerintem. Viszont a korán megnézed az izraeli térkép. Oké, de Izrael megalapítása előtt. Mondjuk. Igen, tehát akkor Izrael megalapítása nem nagyon van. Egyetlen nemzet van, akinek van a saját megalapítás előtt magának térképe. Az ukrán. Én Szlovákiát akartam mondani, de ugyanaz, nem veszünk össze, jó? Oké. Hát a mamut csonton az ukrán. Azt jelenti, hogy az számunkra és az ukránok szlávok. Jó, akik germánok. Szóval van elég sok felelhető dokumentum, amit át lehet nyálazni, hogy kiderüljön, hogy ezek a birtokviszonyok ezek nem egészen úgy álltak se 1920-ban, se korábban, ahogy a kifestőkönyvek próbálják nekünk sugallni, illetve a zsidó jelenlét az megkapóan folyamatos volt ott a Szentföldön, tehát nem a aliázások után hirtelen ott megjelentek ott az arabok őszinte csodálkozására. Hát nem, mert már a 20-as években is volt pogrom, és ahhoz kellettek a zsidók is. De a legjobb az, hogy volt egy ilyen 37-es ilyen Peel jelentés, amikor Lord Peel meg egy vizsgálóbizottságot megjelent ott a palesztin a brit mandátumon, mert hogy előtte 6 hónapig hát ott az arabok ott mozgolódtak, ahogy szoktak még. Tehát akkor tartottak intifádát, amikor még nem is volt intifáda. De tudod, hát ott dobálóztak, meg hőbörögtek, meg lincsteltek, meg üvöltöztek. Tolták az eszkatológiát. Rázták az öklüket, meg magukra gyújtották a házat, hogy kibasszanak a zsidókkal. Tehát ugye a szokásos, normál ügy, közel-keleti ügymenet ott folytatódott, és akkor oda küldték ezt a figurát, hogy akkor egy vizsgáló bizottsággal derítse ki, hogy mi igaz azokból a vádakból, amit az arabok rikoltoznak, és megállapította, hogy az arabok mindenbe hazudnak. Ez lett a vizsgálóbizottságnak. Ez egyébként legutóbb azt hiszem Donald Trump állapította meg, amikor beszélt az Abbasszal, és akkor utána állítólag ordibálva jött ki, hogy mit hazudozol már megint össze-vissza. Tehát, hogy valami, már ebbe is. Tehát valami, érdekes, tehát akkor valami állandóság ebben a palesztin történetben is ugye akkor is volt, okay. Hogy jönnek a zsidók, és elrabolják ezeket a
termőföldeket, gázai tündérkerteket a felláhoktól, ugye az arab parasztoktól. Aztán kiderült, hogy ezek a felláhok ezek nem nagyon voltak ott, a földek birtokosai, azok inkább Kairóba, Damaszkuszban, Beirutban, meg Isztambulban éltek, meg ki a faszom akart ott a kősivatagban. Még ez ma is így van, hogy a gázai főnökök azok Katarban, meg Bahreinben élnek. Persze. Inkább. Igen, igen, és hogy ezek nem művelés, nem voltak ezek a földek konkrétan művelés alatt, mert egyrészt nem volt ott ember, a beduinok legeltettek, ha valaki ott elültetett Románia, te vagy az? Valaki elültetett ott egy tőkukoricát, akkor a beduinok egyből levágták a fejét, mert hogy az legelő, az kell nekik. A maradék rész meg kősivatag volt, meg még ilyen savas, sós mocsarak. Tehát ez a reverz Románia. Igen, és akkor... Amit eltűntek onnan a magyarok, hirtelen legeltetni kezdtek az ősén ott élő népek. Igen, és akkor jöttek ezek a zsidók, meg a cionista, különböző cionista szervezetek. Megszállók. Fillérekért megvásárolták ezek a földeket, mert hogy értéktelenek voltak, és tényleg ott a Damaszkuszban az arab ott röhögött, hogy a hülye zsidót hogy átkurta. Hát ott nem lehet, az csak egy sós mocsárat, semmit nem lehet termelni, de kaptam érte 3 sékelt, amiből most veszek 4 kecskét, és egész este vigadunk. Megállás nélkül szex. Aztán legközelebb... Már volt bajod, ez hagyd abba már ezt. Ez a 9. kerület itt forrongani fog, hogy... Ilyet a hobbistában mondhatsz itt, nem, jó? Elnézést. Ez tényleg valóban kicsit durva volt talán. Na, és akkor legközelebb arra jártak, akkor látták, hogy a bunkó zsidó lecsapolta a mocsarat, és egy narancs ligetet ültetett ott. És akkor át, hát ez már inkább mégis a miénk volt. Igen, és akkor mondták, hogy baszki, tehát hogy erről szó nem volt, itt megteremnek a dolgok, meg van jövedelem, ez akkor tartozom még 20 000 sékkel, illetve add vissza, te megszálló rohadék. Különben forrongani kezd a közel-kelet. És különben palesztinná változunk. Igen, és így történt. Mert ugye ez a dolog másik érdekes része, amit meg kéne fogni, mikortól vannak ezek a palesztinok. Mert 60-as évektől. Ugye most... nem lehet ilyen kegyetlen. Hát az meg akkortól volt, hát akkor találták ezt ki, hogy van ilyen. 1960-as, nem pedig ilyen. Nem, 1960-as évektől van. A fekete párducokkal együtt megszülettek a palesztinok is Moszkvában. Moszkvában az egyik Dzerzsinszki főiskolának az egyik tanszékén. Moszkvában, és utána rögtön kiképezték a RAF-ot. Tehát nagyjából ez volt a... Itt volt egy jó cikk a Piros Hetesen, ahol végig mentek, hogy milyen államok voltak a palesztinaként ismert területnek a helyén a történetek. Hát ugye volt ugye most van Izrael. Igen. Izrael előtt volt a Palesztina nevű brit gyarmat, vagy mandátum, de hát az gyarmat gyakorlatilag. Igen. Előtte Oszmán Birodalom. Mikor? Az 16. századtól volt. Hát most az évszámokat hagyjuk is, az nem olyan az unalmas. Tehát előtte Oszmán Birodalom, előtte Mameluk szultanátus, előtte a Szaladin féle Ajúbida Birodalom, ez már egy arab dolog volt. Előtte a bújongott fétek a keresztes Jeruzsálemi királysága. Előtte a arab Fatimidák, azelőtt az arab Abbászidák, azelőtt bizánci volt, ja, ez azelőtt Omajjád, szintén arab, azelőtt bizánci, azelőtt római, és így ők nevezték el az egészet Palesztinának, miután leverték az utolsó zsidó felkerést is 132. vagy 124, azt hiszem. Tehát akkor, mikor a zsidókat szét is szórták onnan, a sokadik felkelésük után leverték őket, lerombolták Jeruzsálemet, meg a templomot, a második templomot is akkor rombolták le, jól tudom, hogy az még lehet, hogy korábbi a Titus féle, ezt most nem vagyok biztos. Jeruzsálem népe, Róma a balátotok. És akkor, hogy ezt az egész zsidó ügyet megoldják a lómaiak, leromboltak ott mindent, és átnevezték a Júdeát, meg Izraelt Palesztinának. Igen. Tehát innen van a terület neve. És a látod, hogy egyébként, hogy a Bibliában is olyan szövegek vannak, hogy Haldó Palesztina. És nem olyan, hogy Haldó Izrael, olyan nincs. És akkor a zsidók írták. Na és akkor most jönnek az érdekesebb korszakok. A rómaiak előtt a Hasmoneus zsidó királyság volt ott. Előttük a Szeleukidák, ugye akik görögök, előtt a nagycsandaféle makedónok, előtt a Perzsa akik birodalom. Akik görögök. Igen, előtte a Perzsa birodalom, előtte a babiloni birodalomnak ott a Júda tartománya. Júda tartománynak hívták a babiloni időkben. Előtte... Nem Abdul. Előtte nem volt Mohamed? Előtte volt az, akkor még volt ilyen. Előtte volt Asszír Birodalomnak a területe, azelőtt volt Izrael és Júda kettő külön királysága, azelőtt az egységes izraeli királyság volt ott, azelőtt a 12 törzsnek egy ilyen törzs szövetsége. Egyébként ott még a másik érdekesség, hogy amikor a 12 törzs még nem királyságként lakott ott, akkor érkeztek meg oda a tengeri népekként ismert filiszteusok. Vándornépek. Miért tudok ilyen elkezdeni? Akik között voltak a filiszteusok. Akik nem paleszteusok voltak, hanem filiszteusok. Jó, azt mondjuk lehet, hogy tényleg ugyanaz a név, mert elég egy becseng. Tehát jó eséllyel akkor... Miért tudom én még mindig a tengeri tehát jó eséllyel akkor érkeztek meg ezek a filiszteusok, akik egyébként Európa felől jöttek. Mediterrán népek voltak. Akik ott ez a mindenféle Omajjád, Fatimida, akármilyen időszak alatt elarabosodtak. Az a
mennyien volt a Palesztinában? 1 millió ember volt az Izrael létrehozása előtt. Nem, azt utána néztem, hogy tényleg 1 millió volt az egész lakosság, szűk 1 millió. Jordániával együtt. Az lehet. Az egész Palesztina. És abban összesen 1 millió arab volt? Nem, 1 millió lakos. 1 millió lakos, mert volt. Tehát abban voltak zsidók is, görögök is, örmények is, törökök is, amit akarsz. Akkor már kifejezetten sok zsidó volt, hogy a PIA jelentésben is írták, az orosz forrású zsidó bevándorlás nélkül már kiürült volna egész Palesztina, mert az arabok annyira nem tudtak ott semmit földet művelni, meg ott mindegyiket elvitt a malária, mert... Hát igen, mentek el, mert nem volt használható föld. Kiültek pipázni a ház elé, és de adózni meg kellett. Várták, hogy az iszlám válasz, meg allakot megtermékenyíti ott munkanélkül ott a területet, azt nem történt meg. Jönniük kellett a geci zsidóknak ott elfoglalni azokat a területeket, hogy ott narancsligetek nőjenek ki a semmiből. De úgyhogy, amikor megjöttek ezek a palesztinok, vagy filiszteusok, azok ott valami európai népség voltak, és az arab uralom alatt elarabosodtak, mind a 27-en. És akkor ők most igényt és az Izrael állam létrejötte óta viszont legalább megötszöröződtek, hanem meg még többszöröződtek. És akkor de most hát ott ők... népírtás van. Így van. Népírtásban többszöröződtek meg. Igen, ez egy érdekes dolog, amikor a törökök itt voltak a mi nyakunkon 200 évig, akkor mi eléggé elfogytunk abba a sztoriba, és így a Mohács után eltelt mondjuk, hogy 200 év alatt, Európa többi része azért megkétszerezte, meg háromszorozta magát, mi meg ilyen negyedére csökkentünk ahhoz képest, amennyire lennünk kellett volna 200 évvel később. Tehát egy népírtás így néz ki, nem úgy, hogy ötször annyian vagy a végére. Uh-huh. De lehet, hogy tízszer annyian lennének, hogyha megszálló zsidók az nem igaz. Írtogatják őket, így viszont csak ötször annyian van. De szóval ez a filiszteusoknak szerintem ott már nyomai sincsenek meg, ott a történelmozgat többször átgázoltak. Nem egyébként, hát őket, kezdő, nem, ez nem így nem, van. Nem, hát figyelj, amikor a Dávid király még ugye Saula volt az a biznisz, hogy akkor hoz neki, nem tudom én, 1000 darab előbört, és akkor megkapja a csajt, és akkor egy csomó ideig a Dávid nem tudta, hogy az előbőr az a fasz nélkül is lehet vinni, és akkor levágta az egészet, és ebbe egy csomóan belehaltak. Megint Ambrózi meg a történelem. Na, a lényeg az, hogy egyébként azok valami tényleg harcias népek lehettek már akkor is, lehet, akkor is jó rakétákat építettek a segélyekből, de egyébként az egész római kort is úgy néz ki, hogy túlélték, mert hát nem tudom, az mennyire hiteles. Kicsodák? A filiszteusok. Na ne, szédik. De ebben nem tudom, hogy mennyire hiteles térkép, valami külföldi oldalon találtam a bizánci irodalomnak a etnikai vagy nyelvi viszonyai, és ott a mai Gáza környékén van egy olyan kisebb folt, amire az van jelölve, hogy benszülött és görög nyelven beszéltek ott. Tehát lehet, hogy ezek egész sokáig megmaradtak. Mikor? De, hát a bizánci időkben. Hát a bizánci idők elején, mert az mit tudom én, így a 700-as évek. Igen, még a hát, első rész, tehát a 1000 előtti időszak. Görögországban is már úgy, hogy mondjam, Görögországban is az a legenda, hogy Krétán az őslakosok magasak, szőkék és kékszeműek. Na most hát nem. Azért látod, hogy a görögök nagy része is ott arab behatástól szenved genetikailag. Na de ez még az arab idők jó, előtti, de aztán mondom, megjöttek az arabok, igen, és egyébként azt, hogy az arabok... Inkább török, hát, tehát elmész Krétára, ott is azt látod, hogy ilyen fekete göndörhajú férfi sziasztázik. Kidőlt lábú asztal. Még a hét... Még a, meggem van közben, igen. Hogy még ez a 700-as években ilyesmi volt, azt még ugye elhiszem, de mondjuk a 1500-as években... Hát már... ez a lényeg, tehát igen, a római időben a rómaiak a mindenféle más etnikókkal viszonylag kimérdesek voltak, hogyha az adót, be tudták az adót szedni. Akkor nem buzerálták őket fölöslegesen, ellentétben az arabokkal, akik viszont meg lehet nézni, az arab uralom alatt a mindenféle egyéb etnikók így milyen sorsot kaptak. Tehát mi lett mondjuk a arabokkal amúgy rokon, arámiakkal, szírekkel, full elarabosodtak. Mi lehet mondjuk egyiptomi koptokkal, marad velük egy maroknyi ember, a többi az elarabosodott, ne, vagy meghalt. Azok jó, többen vannak. Lettek, ja, nem, azok is elarabosodott. Tehát mindenki elarabosodott, és alig, ha nem megküldöttek erre a sorsra a filiszteus maradékok de is, akik ekkor változtak palesztinná mentalitásba és lélekbe. Én csak kérdeznék, hogy a palesztinoknak Palesztinában kell élniük, akkor a palesztinok arabok? Arabok a palesztinok? Hát most nyelvileg igen. Akkor miért nem Arábiában élnek? Jó. Hagyjuk a témát, mert már én is unom, csak úgy elvetődött, hogy... Maradjunk annyiba, hogy a hindukus a hinduké, Kambodzsa a kamboké, Józsefváros a Józsefeké, a Katalinok meg a nem tudom kik azok, meg a Krisztinák takarodják. Katalin puszta a Katalinoké. Amúgy van egy ilyen Ferencváros a Ferencekéje. Van egy ilyen nekünk is itt Európában, hát Belgium. De belgák nem léteznek. Na hát erről, tehát Belgium az egy ókori név, akár csak a Palesztina.
Léteznek a belgák, csak a belgák maradnak Belgiumbakról, Luk, akkor nagyon magányos. Igen, de a belgák is arabok, tudod? Léteznek, ők is arabok. Tehát a belga is egy ókori nép, ami lakott kb. Azon a területen, és akkor arra elnevezték a későbbi államot, de ettől, a későbbi állam lakói nem változtak belgává. Törzsnek nem nép az, hanem inkább törzs. Igen. Szóval egy gal törzs volt, de lényeg, hogy a később újra elővett név miatt, hogy Belgium, nem változtak az ottani emberek belgák, hanem maradtak flamandok, meg vallonok, meg németek. Mert a franciák a nagy baj lesz. Nem a franciák, a francia futballcsapat, akik a galkakasok. Jó, azt most hagyjuk, de hogy a franciák, ugye, akik a frankok földjéről vannak elnevezve, ami viszont Frankfurtban van. Tehát ott is többször zavar lesz, nem? Tehát... És akkor mondom, még a gallokat is be kéne idehozni. Most mert a franciák, nem tudom, hogy a saját izék, de németül ugye Frankreich, a frankokról vannak elnevezve, de Frankfurt az meg Németországban van. Hát igen. Most akkor Franciaország átköltözik Frankfurtba. Én nagyon csalódott vagyok. A gallok nem pedig Galíciában. Nagyon csalódott de vagyok. De melyikben? Nagyon csalódott vagyok. Az okosabb a Galileába megy. Nagyon csalódott vagyok, hogy Neverlandet nem találtuk meg sehol a történelemben. Az de, most mondtuk Szlovákiát, azzal kezdtük, nem figyelsz. De egyébként a francia futballvágatot nyugodtan lázadjon föl, hogy ők a gal kakasok, és a lómaiak, meg a frankok elfoglalták, elvették az ő hazájukat, elrabolták az országukat, és azonnal adják vissza. AS Róma az egész mediterráni volt, megy a Balkán. Nekem van egy megfejtésem, hogy a szélsőbaldalnak mikor lett szimpatikus a palesztin ügy. Mert ugye a szélsőbaldalt tudjuk, hogy AS Róma óta, hogy két dolog iránt rajonganak, tehát szeretik a hosszabb kirándulásokat, túrákat a természetben, meg a jól kidolgozott férfi testeket. és ugye érdemes megnézni, hogy azért kicsit, ugye volt a Kaddafinek például a testőrsége. Abban nem férfiak csodaszép voltak. Nők voltak. És nézd meg az Arafatnak a testőrséget, abban csak csodaszép helyes fiúcskák voltak. Tényleg? Aha. Tehát az Arafat az általában... De általában a férfiakából állnak a testőrök, tehát ez nem... De nem helyes kell. Több, mint testőr. Nem borotvált szemöldökű, 20 éves olajos bőrű arab srácok volt. Tehát azért az Arafat az nem csak a kapufákat rúgta. Arafat Kevin Costnerekkel védette magát. Igen, és akkor így látta így a germán eredetű szélsőjobb oldal, hogy fú, hát... Előbb-utóbb az abozónak vége lesz valami. Valami utcai csetepatéban van. Annyi mindenkit szabadítasz magadra. Na ez a kérdés, hogy ki lesz az? Tehát most tüntetnek a palesztin barát széljobbosok, a palesztin kendős. A Baranyi Krisztina. Itthoni okosai. A Göncárpád baráti kör. Tüntetnek a palesztinokra az antifák Görögországba, és tüntetnek értük a Queers for Palestine csoport. Chicken for KFC. Hogyha egyébként nem alagútépítésre szánnák azt a sok nyers anyagot, akkor csináltak volna már ők is ilyen izmos férfiakról szobrokat, nem mint a németek. Hát bármi, amúgy abban a pénzben, amit ott beküld nekik a haladó fejlett világ, abból bármit ki lehetett volna. Ja, ami szivároghat esetleg a Hamászhoz is, igen, akik igen. Vezetik azt tehát Gázából tényleg egy kis tündérkertet lehetett volna csinálni, ahol egymás hegyén hátán szaporodnak az emberek egészen addig, amíg nem tudom, 100 millió fognak élni ott ezen a szentes nagyságú területen. Ami nem tudom mi a cél, de jól csinálják. Lehet ugye nem arra költötték, hanem arra, hogy néha elszórakoztassák az izraelieket kis rakétázással, hogy érezzék a törődést. De cserébe a saját népük az jó él Hamas alatt, akkor is, mikor nincs háború egyébként. Amúgy kurva jó lehet tényleg bazd meg ott a Gáza mellett élni. Most ugye van az, hogy néha még a szirénák se kapcsolnak be, már jön a becsapódás. De nincs áram? De hogy nem az izraeli oldalon. De ha be is kapcsolnak a szirénák, akkor is 40 másodperc alatt le kell jutnod az óvó helyre. Most képzelj egy olyan hasmerést, amikor csak 40 másodpercet tud eltávolodni a WC-től. Tehát így azért nem lehet leélni egy életet. Hogy... Nem, egyébként amit a Laci mondott, az megfontolandó, hogy például ott nem tudom én hány kilométerre, de tényleg ilyen belátható távolságon belül volt ez a zenei fesztivál is, ugye a Gáza határától. Az hát 10, nulla, igen. Nulla biztonsági óvintézkedés. Hogy azért kicsit tényleg ilyen elalvás volt ez, hogy jó, akkor nem, szarunk rá, nem kell ezekkel foglalkozni, mert ezek csak hülyék, meg ezeket a paritjákat lövöldözik ide át, mert kell figyelni a Hezbollahot, meg a izét, meg a Golán fennsíkot, nem tudom, micsoda. Meg iránt. Meg iránt kell figyelni, amiben igazuk van szerintem egyébként. Tehát ugye most az utóbbi napokban ugye a Kastert leszerelték, úgyhogy most hála Istennek megint sokat nyilatkozik. Roppant szórakoztató egyébként, hogy kiosztja ezeket a mérhetetlen faszfejeket, de... Én segítenék az izraelieknek, tehát a biztonságpolitikának az irány, hogy minden olyan szakállas figurát figyelj, aki nem iszik alkoholt. Azok gyanúsak. Most véded magad, mi? Ja, most nem véded. Én kíváncsi volt, hogy ez hogy hova fut ki, hogy oda megy a Kadirov, és akkor lehúz egy sört, akkor azt mondják, hogy jó van. Azért kicsit hadd
opponáljam itt a nagy Izrael barátságot. Én most láttam, nem tudom melyik miniszter már megjelent a kamerák előtt, hogy a terror elleni hadműveletnek igazából most az lesz a célja, hogy a gázai övezetből ilyen finom kis körömreszelővel majd lehúznak részeket, és tanulja meg mindenki, hogy aki megtámadja Izraelt, az területi veszteségeket szenved. Tehát most már, hogy... Nagy szüksége van Izraelnek Gázára. Hát bármilyen centire belőle elveszed az gázmező, erővárost. Meg nem tudom mi, tehát én gyanítom, hogy ott a gázmezőkre fognak majd rámenni. Tehát de megint... azt korábban is megtették. Hát, de nem tették, tehát most ez egy jó indok lesz arra, hogy ez tök jó ez a terror elleni keresztes háború, de emlékeink szerint mindig, amikor ilyet hirdetett a nyugat, akkor valahogy a Dick Cheney-nek a golf partnerei lettek gazdagabbak egyedül. Tehát semmi más nem történt a terrorral, csak hogy a Dick Cheney baráti kör az egy kicsit többet golfozott az átlagosnál, és akkor valahogy mindig a őrült diktátorok helyére terroristák léptek, körülbelül ennyi. Én nem távolom azt, hogy mindenki a maga érdekei szerint akarja hajlítani a sztorit. Nekem azzal van problémám, hogy eddig csak azt hallgattam, az Izraelt rühellő, ez akár be nem való, de Izraelt rühellő figuráktól, hogy mit ne tegyen Izrael. Hát igen. Tehát leginkább az, hogy... De tehát, hogy mit leginkább tegyen? Az, hogy, igen. Hát erre nincs jó válasz. Tehát semmi. Nincs semmi jó válasz, válasz de, az, nincs, de az nem egy válasz, aznak, hogyha az országodból kinyifontanak, és hogy nem egy olyan nagy ország, kinyifontanak 1300 embert, meg elrabolnak, nem tudom én akkor helyzetet, akkor te ott állsz, hogy hát az meg, igen, most igazából hát ez, történt egyet, valami. Igen, ebben én egyetértek, csak Karvon azon perlekedni, hogy kijölt meg. Most ennyi fog történni, hogy ott a gázmezőket lecsüppentik, és akkor ez a reménytelen gettó, ez tovább szaporodik. De figyelj, ezt az ősi, palesztin, földön élő ősi palesztinok ugyanúgy lecsapolhatták. Na ezt akartam, hogy vannak olyan kiváló barátaik, mint az a helyzet, Szaudarábia, hogy... Katar, meg ilyesekiknek van elég komoly tapasztalatuk a gáz kitermelésében. Tehát a nyugatról érkező... Valahogy szerintem az a haszonság palesztinába csapódik. A nyugatról érkező progresszív segélyek segítségével befektethettek volna abba is, mondjuk, hogy ezeket a gázmezőket lecsapolják, de érdekes módon nekik inkább az volt a fontos, hogy alagútakat ássanak a ezt mint Hamasz vezető, én is ezt csinálnám, mert a lényeg az, hogy a palesztin nép dögöljön meg, ezt be lehet sem mutatni a tévében, rádióban, kapjam tovább a segélyeket, amiből azért pálmafa homokszigetet. Szerintem pont az a probléma. Ilyen népszaporodat van, akkor nyugodtan időről időre amúgy is le kell csapolni a rossz vért. Ezt magából értem, csak hogy hát ugye... Hát most meghasznál az ember, elmenekül 200-e. Hát én ezt értem, csak hogyha bármi értelmeset szeretne Izrael kihozni ebből a helyből, hogy azért ne legyen már a szomszéd. De ki lehet? De nem lehet. Nem hiszem. Figyelj, tehát most a legutóbbi időkig szerintem Izraelnek, legalábbis a jobb szándékú részének, és főleg egyébként a még jobb szándékú hülye baloldalnak, ugye az volt, az, akik nem tudják, ugye Izraelben a jobb baloldal között a fő választóvonal ez az arabokkal való együttélés, hogy az miként nézzen ki, és a legarab barátabb, minél baloldalibb vagy Izraelben, annál inkább arab barátabb. Annál külföld barátabb, milyen érdekes. Külföld barátabb, egyébként ez nyugaton is pont így néz ki, de én is azt mondtam egy ideig, hogy baszki, tényleg hagyják őket levegőhöz jutni, kezdjenek el ott kereskedni, éljenek valami normális életet, ez lenne a te feltevésed, mert te így gondolkozol, de bazd meg, igen, bármennyi pénzt ölsz bele, akkor igen. Is rakéta lesz belőle, alagút lesz belőle, robbantás, terrortámadás, akkor mit lehet vele csinálni? És egyébként egy olyan országért küzdenek, ami soha nem volt az övék. És megvannak róla győződve, hogy az őket illetés tőlük azt elrabolták, és vissza kell szerezniük, és kiírtani onnan a zsidókat. Igen, az meg a másik, hogy úgy nehéz leülni, hogy figyelj, hozzunk már létre valami dílt, amikor a másik félnek az a kiinduló pontja, meg a vége is a gondolkodásának, hogy te ne létezzél. Igen. Tehát úgy kurva nehéz megegyezni. Tehát úgy meg lehetne egyezni, hogy figyelj, akkor mi ezt, meg azt szeretnénk, cserébe mit adtok, tehát hogy ezek mégiscsak kereskedő népek, tehát alapvetően meg tudnak egyezni. És közben úgy Gázában voltak de, már... De az, hogy ti ne létezzetek be, az nem egy izé. Tulajdonképpen nem csinálható semmi rossz, csak egyezkedett a Rosenbergékkel. Alapvetően ezt így látjuk. És amúgy Gázában voltak már tüntetések a Hamasz ellen is, mert azért ott fölmérték egy pára, hogy igazából a Hamasz... Terrorizálnak ők másokat is, nem csak a zsidókat, például a helyi palesztinokat, akik tehát nem ott is már legük van belőle egy páraknak. Az, akik tüntettek a Hamasz ellen, azok haltak meg később egy bombatámadásban. Hát ez könnyen lehet. Szóval ott sem mindenki elégedett, de hogyha most Izrael mondjuk elfoglalna, hogy a Hamasz onnan kipicsázza, és maga próbálna ott egy arab módon működő világot létrehozni, akkor ott a Hamasz meg egy pillanatokat kivirágozna. Tehát valamiért megvan neki az a tömegtámogatottsága, amiért nem lehet őket felszámolni onnan. Tehát tényleg ez egy totális zsákutca. Mert a másik csapat az meg ugye kurva korrupt, azokat meg azért utálták. Jó, de az arab világban ki nem kurva korrupt egyébként, tehát...
Oké, ez nehéz, szerintem egy nehéz kérdés ez vezet el, hogy akkor... Elhiszem, hogy európai szemmel nagyon zavaró, ha valaki korrupt, de arab szemmel annyira nem hiszem, hogy zavaró, hogy... Hát korrupt, de azért igen, úgy az államában lehet élni. Nem a korrupció zavaró, hanem az, hogy ők a tömegével halnak meg, ezek meg ülnek a nyugágyba a katari villanyoknak tetején a medence mellett. Nem szerintem pont az a baj, hogy az európaiak egyébként annyira elmérték ezt, és annyira a saját fejükkel gondolkodnak, hogy ezek a hülyék folyósítják a sok segét, hogy akkor abból majd 21. századi óvoda lesz Gázában, vagy minden, és nem gondolnak bele abba, hogy lehet, hogy nekik más megfontolásuk van, és nem olyan, mint az európai őslakos, hogy lefizeted, és akkor békében van, meg nem lázunk, hogyha van elég. Bár lefizetnének minket Európában. Egyébként minket nyugodtan lefizethetnek, csak az kurvára nem. Mi nem rakétának költenénk azt a pénzt. Mert továbbra is egyébként a Magyar Honvédség. Igen. Csak az honvédség, tudod? Igen. Tehát ez egy komoly különbség. Az a rakéta az nem robban fel a kilövésekor itthon. Nem. Én vennék rajta. Mint az iszlám dzsihádnak a rakétái. Vennék rajta a kurva drága rakétát a Gripenekre. Ezek, bazd meg, de tényleg is komolyan kéne venni, hogy ezek a jó fiúk, akiket úgy hívnak, hogy iszlám dzsihád, bazd meg. Tehát, hogy ez kéne. Hát ilyen barátságos nevű fiúk. Ja, hogy milyen kedvesek, nem? Tehát, nem is gyanúsak. Nem tudom, 90-es évek amerikai akciófilmében voltak ilyen elmebeteg nevű ízét. De tényleg, ez iszlám mikor baszódott ezzel az arab világ, vagy ennyire? Tehát valószínűleg akkor, amikor 700-as évek. Később. 632-től egész volt pontosan. Volt egy időszak, amikor nem tudom én, a Fezzán egyetem volt a nem tudom én, a európai kulturális meg filozófiai örökségnek a birtokos egyetem. Az a kordobai volt. Meg a Fezzáni út, meg Kordobában, utána meg ki lettek baszva. De ez minden ugye római, meg bizánci örökség szerintem. Mert aztán, hogy érdekes módon az arabok ilyen óriási egy föllendülést éltek meg, miután elfoglalták a fél egykori római birodalmat, aztán eltelt egy ilyen 3-400 év, ez így alábukott, és így nem jött semmi helyette. Szerintem először akkor jelölt benne az arab civilizációs hatás is, minden jelsúlt. Szerintem amikor valaki kitalálta, hogy az iszlám a válasz, és akkor azt nézett, hogy nem tudom, ott van a Szudánnak az a valamelyik ilyen kikötője, azt mondjuk egy kis félszigetecske vagy szigetecske, ahol ilyen még a Vörös-tengerből fogyott korallal borították be az egészet, az épületeiket, már az tök jó szigetelt, és amikor kint 35 fok volt, akkor bent 25, tehát ilyen tök szép épületeket, mert mindent csináltak, és akkor valaki kitalálta, hogy igazából az iszlám a válasz mindenre, és eltelt 100 év, és ott éltek egy izében, egy sátorban, egy földbe vált lyukba szartak, és arra vártak, hogy az iszlám akkor tényleg válaszoljon valamire. Tehát szerintem maguknak baszták el. Hát előtt az alapvilág, tehát azért nem tudom, tehát hogy a Bagdad is bazd meg, tehát a 1001 éjszaka meséi ott voltak, meg minden kurva jó volt, aztán kitalálták az iszlám a válasz, és akkor nézték, hogy ott hogy akkor nem öntözi meg magát a búza, és akkor éhezünk, biztos a zsidók miatt, de majd az iszlámba megtaláljuk a választ. Tehát szerintem valahogy itt baszódott el, hogy így elkezdték a koránba keresni. Lényegében ugyanazt mondjuk. Tehát korán alapján kezdtek el a közigazgatást, meg a természettudományokat, meg mindent folytatni. Ezt nem tudom, nem értek. Ja, de az látszik, hogy megkapták a római, meg a kelet, vagy Perzsából is megkapták a kis kulturális, a tudományos busztot, azzal volt egy föllendülés, aztán utána önmaguktól ehhez semmit nem tudtak hozzátenni. A korai, nem tudom én, ilyen arab világban, az államelméletekben még ilyen konfuciánus behatások is voltak, mert ugye a félvilág kereskedelme rajta keresztül ment, és minden kultúrából, tudtam én, a Indus völgyi civilizációból is eltanulták a legértékesebbet. Inkább akkor legyen hát a valami maradékai, meg nyomai. Ez a német ötös. Arabok elég kompatibilis, mint mi. Az arab számok is, ugye indiai számok. Jó, de amúgy... sok is, hogy Iránból jön, nem pedig az araboktól. Igen, Indiából, nem Iránból. Na, hogy a komoly témáknak vége legyen, megint kaptam hobbi lovas reklámot. Jó, ezt hagyjuk. Ez jó. A német kompatibilis öttusának a igen. Terméke, ugye. Igen, annak ezt nem kell lerni. Igen, ez azok az emberek, akik egyeken szeretnének lakni, de azért ennyi pénzük nincs, de amúgy gazdagok és ostobák. Ez a vágy egyek, ezt berakhatjuk esetleg, és akkor... Ilyen dolgokkal. Az úgynevezett hobbi lovaglás, hát ló nélküli lovaglás. Ja, de mondom, legalább akkor nem kezdik el püfölni, mint a... Régre emberik nem verik a lovat, mert lovat, nem, igen, nem csinálja azt, amit úgy, ők szeretnek, amire ők gondolnak. Ez a gazdag... Nem, igen, gazdag, de annyira azért nem gazdag, buta olyan, emberek. Külvárosi sport, vagy agglomerációs sportja. Na, hát nem, az, amikor nem telik pónilóra, mert teljesült a kívánság, és sokat kell adózni. Bocs, visszatérve, szerintem a média megjelenésről is beszéljünk egy kicsit, mert itt... Köszönjük a piát, amit kaptunk. Ja, igen, köszönjük a... A pálinka az nagyon jó, úgyhogy ezt én csak listam el, de a pálinkával én jártam a legjobban szerintem, ők nem a pálinkát vitték, úgyhogy... Bort vittem. Szóval, visszatérve a média
megjelenítésre. Ugye azt tudjuk, hogy nem, tehát igazából kiderült az utóbbi egy hétben. Láttátok, hogy egy izraeli tank eltalált egy Reuters újságírót? Melyik? Valakinek megsimogatott? Melyik? Hát a kedvenc filmünk a Kelly hát Hősei jutott eszünkbe. Hát azt nem tudom, hogy melyik. Helyezd a négyet a nehézből. Az újságírót Howard. Azt nem tudom, hogy... Végre ennek a konfliktusnak egy szegmense, amikor tényleg nem sajnálunk senkit. Tehát ott nagyon jó helyen volt, menjenek csak oda. Palesztin gyerekeket azért kicsit még sajnáljuk, de az újságírókat azokat... De nem melegedett túl a tanknak a cseve? Nem tudom. Megpuszilom ma igen, tehát... Bírnia kell, mert sok újságíró van. Szóval te tudat alatt itt voltak. Enyémi? Hát nem tudom. Az újságírókat azt hiszem, hogy ebbe a konfliktusba hát tényleg nem fogom sajnálni, bazd meg, főleg, hogyha ilyen faszopú nyugati köcsögök. Tehát nyugati ez vagy arab újságíró volt, csak Reuters, hát akkor, Reuters mellényben. Akkor lehet, hogy ő csak dolgozott és a kamerát vitte, akkor kicsit sajnálom, de hogyha egy ilyen, láttad a... Lehet, hogy az Ambrózi két pontot ad ezért. Melyik izé volt a... Aki interjú volt a miniszter, volt a miniszterelnököt? Az is valami szíje... Az BBC is volt szerintem. Egy ilyen igazi tenyérbe mászó köcsög riporter, ami a Szijjártóra szoktak küldeni ilyeneket, és akkor ott... Ja, ott felkérdezte, hogy mi az, hogy nem adnak vizet a terroruraknak. Ez a háttókos fickó? Aztán nem tudom, hogy háttókos. Sky News. És az volt, hogy kikapcsolták az áramot, és hogy miért nem gondolnak a kis... Igen, hát ez Dresda. Az inkubátor. De hát azt ti csináltátok, bazdnak, Sky News. A kórházak inkubátoréba lévő újszülöttekre miért nem gondolnak? Hát mondom, az meg a Bennett helyében azt kellett mondani, hogy azért te ökör állat, mert az dízelgenerátorról azok tovább mennek. De ugye már kórházak, akkor ez a tényleg, tehát az az újságíró, aki ott látja, hogy bazd meg, ott állnak a kórház épülete, és ennek ellenére megírja a cikket, hogy itt a hatalmas vagy szőnyegbombázás, és a minden kórházat összedőlt, és a romok alatt több ezeren rekedhetnek, és ott van bazd meg kivilágítva a kórház. Mert és a parkolójában egy autó kigyulladt, és mellette még leégett három. Tehát én... De ez hogy készpénzik? Az volt az első hír, hogy a lebombázta Izrael a kórházat, és meghalt 500 ember most. Igen. Aztán 500 ember meghalt, abból 3000 gyerek. Ez volt az eredeti hír. És utána eltelt, utána ezt javították. És utána eltelt egy vagy két nap, és akkor az a újabb verzió, hogy elképzelhető, hogy igazából csak 200-an haltak meg, és valójában az iszlám dzsihádnak a rakétája robbant föl indításkor. Igen. Tehát jó, de ti is hazudtatok a múlt héten, mert nem is fejezték le azokat a gyerekeket hanem meg volt a fejük, csak meghaltak. Tehát hazudtatok, kurva anyátok. Jó, nézd, ez majd akkor derül ki. Fake news. Tehát itt mindenki dobálozhat mindenféle információkkal, meg hamis fotókkal, meg lehet mondani bármit, majd hogyha a Hamas terroristák megírták az életrajzukat, vagy ha majd a Jaroszláv Hunka megírta a sajátjába azt, hogy akkor most mi történt Izraelben, akkor az egyeki utána az egy olyan hiteles forrás lesz, hogy abból tudni fogjuk, hogy volt-e lefejezés, meg gyerekek tömeges kinézése, vagy nem. A legjobb az volt, hogy ugye szerintem a Hamas érzéket először megcsinálták ezt az iszlám államos akciót, a média saját telefonjaikkal felvették. Mi csak akkor rájöttek, hogy ez most lehet, hogy rosszul ezt csapódott talán le. Túl lehet, hogy rosszul csapódott le, és lehet, hogy a nyugati barátaink most kicsit félve, vagy inkább nem mondanak semmit. Úgyhogy kéne egy pár eléget palesztin kisfiú, nem, PR frissítés, az egy dolog, az mindig jön. Tehát, hogy arra pont számoltak, nem az újdonság benne, hanem a Hamas PR szakosztálya, azt kitalálta. Nem is annyit, nem is úgy. Nem is annyit, nem is úgy, nem öltek civileket. Tehát ugye a Hamas milyen 6 millió? Na Bódi a szakember megszólal. Bódi a múltjában. Tehát a Hamas megszólalt, hogy milyen 6 millió, szó sincs semmiféle civilről, csak katonákat öltek meg, illetve hát kicsit olyan lett, mint a South Parkban volt az, amikor a BP elárasztja az óceánt olajjal, és akkor utána a vezetőjük ilyen több pózból elmondja, hogy sajnálom. És akkor kitettek olyan videókat a hamaszosok, hogy ugyanígy maszkban, ilyen terrorfelszerelésben tologatják a babakocsiban a túlzulejt egy gyerek. Egy kurva morbid bazzeg. Monty Pythonban. Meg így két kisfiúval így izé az ölükben, hogy mi nem bántjuk az embereket. De hamar, hogy kell egy gyereket megfogni? De a hamaszban ilyen szociális munkás szervezetet. Gondolom, na, Bollywood hatalmasat megy, mert csak az kéne, hogy mint a Bollywoodban, hogy indokolatlan zenei betét is legyen. Tehát, hogy megy, igen, hogy megy a dráma, hogy ott sétáltatják a kis zsidó gyerekeket, tolják a babakocsit, meg ilyenek, és utána egyszer csak tánc. Éppen, hogy csak odáig nem jutottak el egyébként. Szóval, hogy milyen érdekes, hogy amikor kijött az, hogy megöltek egy csomó civilt, akkor a Hamas is elkezdte cáfolni, meg elkezdték ugye a szakértő, ilyen internetes szakértők is megszakérteni, hogy hát nem tudjuk, hogy valójában ilyesmi történt-e. Bár a Kastel elmondta, hogy ő látott olyan gyerekülést, amiben látszott. Jó, de a Kastel zsidó.
Hát akkor te hazudik. Ja, ő hazudik. Nem, mert ott van, ott van a terepen, hát viszont, hogyha valaki, de... valaki otthon így izé... Hát ott van, né, néz, otthon így beüti a gépbe, hogy világtitkai.info, és ott leírják. Az jobban tudja. Szerintem az egy jobb forrás, mint a Caster. Hát meg esetleg forrás ellenőrzés, és Wikipedia. Igen. Ja, nem, com. Org. Szóval a Caster. A Caster hiteles forrás? Nem tudom. Legyél már kicsit demokrata, basszus. Ja, értem. Jó, nem tudom. Nem... Én hiszek a Robinak. Én nem, nem a Puzsérnak, hanem a Kasztelnek. A Puzsér... Na jó, hagyjuk a Puzsér. A Puzsér állítólag valami olyasmit mondott, hogy tehát hogy így, hogy a Fidesz, vagy hát a kormány gyakorlatilag Izrael mellett állt ki, hogy menjen a kurva anyjába, mert a mi hazánk legalább hitelesen fasiszta, vagy valami. Valami ilyesmi volt a valami ilyesmi mostani sikerült, igen, a végeredménye. Igen, sok volt. Tehát ha nem passzol bele a történés az ő előzetes világképükbe, akkor mindig menjen a picsába. Igen. Igen. De milyen előzetes világképükbe nem passzol bele egyébként? Tehát, hogy nem ki mire számított be az anyag? Nem tudom. Nem tudom, a Netanyahu országos cimborája azt fogja mondani, hogy ez az. Nem, ezek abban jönnek, hogy a Fidesz egyenlő nácifasiszta, igen. És ha a Fidesz merészel valamiben nem úgy viselkedni, akkor a Fidesz menjen a picsába, mert miért nem úgy viselkedik, mint egy fasiszta, ja, amit ők elvárnak. De hogyha meg úgy viselkedik, akkor meg azért menjen akkor a picsába. Hogy fasiszta, ja, tehát menjen a picsába. Ja, értem. Jó, oké. Okay. Szóval mi van ez tehát a Orbán. Mi van ez a gázai kórháza, mert az egész fi, az egész szövetségi rendszer, az meg azt mondják, hogy ez a kázus belli, a Irán is ezért kezdte el fenyegetni Izrael, tehát ez egyből készpénz. Ja, mert Irán szarrá bombázta. Biztos, hogy kell valami valódi indok, hogy aztán megyek fenyegető. Irán az egy tök elfogulatlan. Hát most nézd meg a lehetőséget. Jön a izé fő mufti, az meg azt nyomja a gangster rappet, meg lesztek csinálva még egy ilyen. Az ajatollak van, nem a fő mufti. A fő mufti az paplanos. Nem, hát ezt majd beszéld meg. Paradicsommadár. A síták meg szerintem a az egyébként nem is arabok. Szerintem a szunita az a fő. De erre megsértődnek, tehát mondjuk őket arabnak. Lenne nagyon sértés, nincs egy perzsa szemára. Ti is arabok vagytok. Látod? Mert így viselkedik. Miért sértődnek meg? Hát izélt ott azokat támogatják. Látod, egy arab pont így reagálnak. Ha vagy a rakétázzal ide, azt megbeszéljük. Nem vagy arab, nem? Hát akkor hát azt hittem, hogy az vagy. Hát ugyanúgy. Pedig olyan agresszívnek tűnsz. Nem, mert tényleg az a élő bejelentkezés a BBC-nél, és akkor ott mondja, hogy hatalmas légibombázás, és akkor leromboltak a kórháznak mind az öt szárnyát, földeltették egyenlővé az izraeli légierő, és hogy több ezeren rekedhetnek a romok alatt, meg mindegy, és akkor így miközben ezt mondja, hogy az élőben megy az élőkép, és ott van mögött a kórház. Hát ez a... A túlsó mostly, vége van a rombolódva. Ez a mostly peaceful technika, csak fordítva. Az. Tehát... Mindegy, és akkor az egész világ elkezdett örjöngeni, csak hát ugye nem történt meg az esemény, ami miatt örjünk mindenki. Jaj, mostly peaceful, erről jut eszembe. Németországban elkezdték Dávid csillaggal megjelölni azokat elkezdték a házakat. Folytatták. Ahol zsidók élnek, és hát úgy hozta, a magyar liberális média úgy hozta, ezt imádom, hogy figyelj, uh-huh. Hogy Molotov koktélt dobtak egy zsidó intézmény irányába, értsd? Kik? Molotov koktélt basztak egy zsinagógára. Tehát, hogy ez irányába? Irányába, ejtés. Lehet, hogy ez lesz csak, majd ilyen ejtés. Csak arra felé ejtették, nem a rendőröket célzott. Szóval... Kristályból volt a Molotov koktél üvege? Éjszaka történt? Hadd érdeklődjek tovább. Amúgy van egy megfejtés, nem is az én megfejtésem, hanem igazából a Dopmannek a megfejtés lehet az igaz, hogy amikor ő elmélkedett arról, hogy a Tusnád fürdőre miért hívják meg ezeket a nagyon balos zenekarokat, akkor az olyan, hogy való, mert hogy nálam van a pénz, és akkor, hogy látod, én, te meg egy kurva vagy, és én most téged megbaszlak, mert fizetlek érte. Tehát, a Péter Fiborit. A hozzáállása. Hát de, inkább keressenek valakit a jaktában. A Telexnél meg a 444 ott van, tehát hogy az ő finanszírozójuk most azt mondta neki, hogy na, itt van $5,000, egy hónapi működésetek, és most antiszemitának kell lennetek. És akkor ott van a kis 444 egy kis zsidó gyerek, és akkor tényleg nekem van tűz? Igen. Na, azt mondtam. Na jó, hát a fasz másik oldaláról értem, hogy a 444-es gyerek az... Igen. A 444-es gyerekek most megvannak kurva, ők meglettek csinálva. Hát, tehát nekik olyan cigaretta kell, tudod, van az, amikor a fickó csak így sír mesztelenül, mert a Claudette megcsinálta őket. Meglettek baszva, és így sírnak, hogy na, most ők is olyan cigarettás dobozos pózban sírnak, mert meglettek baszva. Mindenféle pervez balos megcsinált téged, meg eltalál egy izraeli tag, nem kell tanulni újságíró. Tisztességes szakmát kell valaki tanulni, mindegy. Még mondta te. Még egy adalék.
Mondom én a propagandist. Van itt még anyag. Van ám, ha azt mondja, hogy... Most már legyen a fúzi. A szövetségesek, így van. Hogy ki mindenki újabb országát az arab terroristák mellé, na, kik lesznek azok? Hát ember barátjáról, apartheid rezsimet ellenségéről. Dél-afrikai elnök szolidaritást ígért a palesztin népnek. Tehát bazzeg a fehérírtó dél-afrikai rezsim. Azért, az a Dél-Afrika, ahol népsport a fehér farmert otthon családost tud lemészárolni. Igen. És ez kiáll a palesztinok mellett. Jó az optikája. Mert hogy ők harcolnak az önrendelkezés, és ő már tudja, mert egy apartheid rendszer ellen harcoltak, ugye. Azért mészárolják most le a fehér farmereket. Igen, ez 34 éve nincs, vagy nem, 31 vagy 2 éve nincs apartheid rendszer Dél-Afrikában, de mindig harcolnak ellene a fehér telepeseknek a lemészárlásával. Na, de nagyon fontos, hogy kik támogatják még a palesztinokat. Kik hangosabban, kik halkabban, de egyértelműen mellettük foglalnak állást, Irán és Dél-Afrika mellett, Oroszország, Kína és Észak-Korea. Tehát csodálatos, hogy ezek az szerelmes államok, ezek most így összejöttek. Meg a fejlett nyugati világnak. Ja, tényleg, te már kaptál amiatt is, mert basztatod az oroszokat. Egyébként, mintha basztassam, hát utálom őket, mint a szart. Egyébként, mintha mondtuk, mint az ukránok. Mintha mondtuk volna itt fél éve is, meg egy éve is, egyébként mindenkit utálunk, mert mindenki menjen a picsába, és itt senki nem jó fej. Seggfejekkel vagyunk. Ez az, igen. Ennyi. Ezt megmondtuk fél éve is, egy éve is. Na hát, akkorát tévedtünk. Seggfejekkel vagyunk körülvéve, kivétel Szerbia, nem? Látod, most már kurvára unom ám a zsidó palesztin. Nem, én még azt szeretném hozzátenni, hogy én nagyon vártam volna még a Jákob Péternek a megszólalását. Ja, róla tudjuk, hogy rendkívül fontos neki a zsidó származása. Kihívásodra reagált az óta? Szerettem volna, ha bármi értelmezhető, hogy fontosat jót mond róla, de annyit sem mond, hogy nyaf. Nem, hát ugye a Jákob évete együgyes politikus, ezért valószínűleg, hogy a posztor is, akkor is az lett volna, hogy itt hogy a Izraelbe történt események is arra mutatnak, hogy új választást. És ilyen buta arccal rázza az öklét. Igen. Tök egyedül, hogy itt vagyok a néppártyán. Veszkúrjuk a palesztin barátaimmal. Veszprémben volt valahogy, ott szónokolt, és nagy évben kikerülték őt az ember. Igen. Három ember nézte, de ők se nagyon mentek tovább. De már elfelejtették, mert politikus csak azt hitték, hogy valami őrül, tudod, kiet kajabálni, és ha közelmész hozzá, akkor megharap. Na, Budapesten túl meleg és túl hideg volt. Mit a szerbeknek. Ja? Ronvári doktort kihagytuk. Na, no, mi van? No. Nem, hát ő is posztolta. Mit fejtett? Hogy a Horthy adott az egészre utasítást? Nem emlékeztek rá? Nem. Mire? A kórház lebombázására, vagy a... Mindenre. Ez a Alaksza Mártírok kórház. Tehát igazából az egész posztjából az jön ki, hogy ilyen irigykedést tapasztalok kicsit a Hamaszra. Tehát ő próbál fölvenni egy olyan álláspontot, hogy nem igyekszik túl izraelpárti lenni, de azért a Hamaszt is így megkritizálja, és én nem mögött igazából azt sejtem. Elkezdte árulni a Hamaszos ruháját. Amúgy, ami nekem rohadt gyanús, mert neki ezek a nagyon maszkulin dolgok, ezek marhára bejönnek. Nem? Meg a hosszú kirándulások. Na jó, figyelj! Tehát itt azért írja, hogy... Nem zörög a harasz, ha nem fújja a szél. De nekem ez büdös. Nagy üzembe. Az új mutat pénzét csinálja, de hogy hallottad, hogy az XY buzi, azt ingyen is. Tehát itt megírja, hogy eleve úgy hívják, hogy amit még ez a mostani kórház előtti, úgyhogy Alaksza Mártírok kórház, amit valami sérülésért. Meg itt ő is írja, hogy a Hamasz maga is egyébként terrorizálja a saját népét is. Szóval az egész posztjából kijön egy ilyen nem az önként mindenki köcsög? Nem az önként mindenki köcsög, hanem a Hamaszt kicsit betámadja, és ebbe azt a német típusú irigységet vélem fölfedezni, ha már Ronvári doktorról van szó. Oké, hogy írtjátok őket, de én akarom. Igen, tehát ugye... Lehet ezt profiban is csinálni. A németek mindenféle ilyen nagyívű... Kérem szépen, ez a káosz, ez tűrhetetlen. A németek ezek mindenféle nagyívű ideológia megfejtésekkel írtották ugye a zsidókat is, tehát hogy a tördöfés elmélet, meg nem tudom milyen ilyen indoklások, de közben tudjuk róluk, hogy valójában egyetlen egy igazi indokuk volt az egész népírtás mögött, hogy irigykedtek a zsidókra, hogy ők jobban bánnak a pénzzel, mint a németek. Ugye tudjuk, hogy a pénz milyen fontos a németeknek, az már... Az a baj, a németek a magyarok pénzével bánnak. Igen, de tudjuk, hogy a németnek a pénz, főleg más pénz, az rendkívül fontos, és irigykedtek a zsidókra, a zsidók ezzel sokkal más aranyhala, meg más névtáblája, meg likőrje, meg zongorahúrja, tehát irigykedtek a zsidókra, és valójában ezért kezdték el a zsidókat írtani, mert ez az irigység. Tehát a németben, ha a német néha valamiben jobb vagy, akkor a német szerint el kell pusztulnod.
Hát akkor futballban nekünk annyi. Tehát a Libri szétrúgta a Puskás lábát, ugye ez nem véletlen, nem kicsesztelen szétrúgta a lábát. És akkor most jön a Romvári... Hát látod, ugye a régi ízét, tudod, tehát a németekben is ugye kirabolják a zsidó öregasszonyt, és akkor utol, jaj, el akart minket, meg akart minket enni, azért kellett elégetnünk. A németekben a zsidókkal szemben a 40-es években földalmahodott a szakmai irigység, és akkor most meg itt a Romvári doktor megírja... Hogy mondtad, földalmahodott. Aztán beléjük fagyott a dalma. Aztán beléjük fagyott, és most meg itt jön a Romvári doktornak megint ez a írása, ahol ebből ki jönni látod belőle a szakmai irigységet a Hamasszal szemben, hogy a Hamasz per pillanat sokkal hatékonyabban öli a zsidót, mint a német. Hogy mondta Krausz doktor, hogy a Romvár a német felsőbbrendűség ideológiájának a hirdetője? Krisztián az nem vehetők, hogy mondta, igen, valami ilyesmi, hogy a németek iránti elfogultsága, vagy nem tudom, a fasiszták iránti elfogultságában nem tudom, micsoda van. Igen, de az ukrán ügyben volt ez szerintem, nem az izraeli palesztinbe, de igaza van a Krausz doktornak, én is így gondolom, de szerintem itt most indokolatlanul támadott szegényt. Én azért a németekkel mindig gyanakszom, németekkel szemben. És igazad is van, mert amíg tartoznak, addig nem is. És a Romvári doktort ilyen egyenruhákban én könnyen elnézem németnek. Nem értem miért. Na, jöjjön az a selejtező. Amíg el nem adja, persze. Azt a vaterál. Van meg lesz. Jöjjön az a selejtező. Túl hideg, túl meleg volt Budapesten a szerbeknek. És az első gól megzavarta a szerbeket. Meg. Túl korán jött. Igen. Második meg túl nagy volt, úgyhogy nem tudtak vele mit csinálni. Az a baj, egész gyerekkorunkban azt elmondtuk már, hogy végig szoptuk ezek ellen az egész gyerekkorunkat, és nem tudtuk, hogy ezek ilyen rossz vesztesek. Pedig ezt élveztük volna, hogy ha tudtuk volna, hogy ennyire rossz vesztesek, akkor bár azok lettek volna 90-es években is. Én imádtam hallgatni, hogy hát szerencsénk volt, nem tudom, mink volt. Hát a befele pattan, máshogy alakul a játék képe. Szerintem nem volt szerencsénk, tehát ha nem tudod eltalálni a kaput, akkor nem lesz gól belőle. Az a helyzet, hogy a statisztikában a kapufa az nem számít kapura tartó lövésnek, azt a mellémet lövésekkel számolják egy halmazban. Én ezt egy sportolótól hallottam, amikor így okoskodtak mellette a filoszok, hogy a szerencse, meg nem tudom, én mondta, hogy ha még van 10 méter. Szerencse, tehát hogyha eltalálod, akkor nem szerencse van. Igen, ami ott minden összejött a litvánok ellen, meg nem, mert főleg ott az első fél időben a Rosszin kijött, hogy már van magyar állampolgárság. Tehát már nem egy jó olasz edző, hanem egy szar magyar edző. Azért neki állt próbálkozni egy gyengébbnek a csapat ellen, igen. És aztán visszahozták. Tehát nem mondom, hogy tökéletes az egész, de egyébként azért meg kigapni sokkal igen, időbet ebből volna. A két meccsből maximum egy pontot szereztünk volna. Igen. És de a második meccset nem hiszem, hogy 2-0-ról visszahozzuk. Hát az égen. Én valamit éreztem. Tehát ott meg lettek folytva litvánok a második fél időben egész. Valamit éreztem, hogy ez nem lesz egy jó meccs, és már délután 2:30 óta azon dolgoztam, hogy este ne lássak el a televízióig. De sikerült? Sikerült nem ellátni odáig. Jó van. Konkrétan egy másodpercen nem emlékszem a meccsből. És láttátok az első fél időt ne bánj. Láttátok a legszomorúbb hírt egyébként? Igen. Hogy a hatalmas Rózsa Sándor az a nem csak a szerbeket, de a románokat is megdúlta. Akkor háromszor ekkora Rózsa Sándor. Igen, ezt tudtuk volna korábban, hogy titeket idegesít, kétszer ekkorában csináljuk, barátaim. Hát pont a szerbeket meg a románokat, tehát ez a két nép, aki alig vannak ilyen utonálló gyilkos harami a népi hősei, tényleg, tehát minden második utca bazd meg. Avram Jankó, meg Tito, meg nem tudom, igen. Tehát igen, Avram Jankó konkrétan élő embereket fűrészelte, tehát élő emberekről fűrészelte mind a négy végtagjukat a szabadságharc idején, a román népfelkelés idején, és akkor ők kiakadnak azon, hogy ugyanabban a szabadságharcban egyébként a Rózsa Sándor... Az izraeliek visszalőttek. Igen. Tehát mikor a Rózsa Sándorék beálltak a magyarok mellé, magyarok ilyen szabad csapatként, és Ezeres nevű falut Krassószörény megyébe meg... Mi volt a neve? Ezeres. Ez mit jelent román nyelvről fordítva? Ezt nem tudom, viszont hogy ezt fölrólták neki, hogy ez micsoda ilyen tömeggyilkost éltetnek itt a szurkolók, mert hogy Ezeres nevű faluba a dolog vége az lett, hogy kirabolták a falut, és megöltek 36 embert. Most Ezeres akkor egy nagyjából 2000 fős, hát inkább mezővároska volt, mint falu, és nagyjából 99%-ban román lakosságon maradék az vagy szerb, vagy német. Most azt érzem, amikor az izraeli tank és az újságíró találkozott. Ugyanaz az érzés kavarog bennem, hogy... És hát ugye háború volt az... De hogyha a Rózsa Sándor bántja őket, akkor mi is végigmehetünk az ő történelmi személyiséget. Hát, pontom, a fele hogy... tényleg azt a meggyilkos, a másik fele meg nem zavar, csak meg kitalált embert. Tehát most ilyen kacor király, meg ilyenekről van elnevezve náluk egy csomó ússza, akik ilyen állítólag népi hősök voltak. Egyik feltalálta a termálvizet, a másik nem tudom, legyőzte a mongol hódítókat. Olyan tehát, kitalált népi hősök, akik a... Vagy római császár. Anyafarkas alján álltak és szopiszták a csöcseit, tehát nem léteztek magyarul Romániában.
Hát apa farkas. Jó, bocsánat, köszönöm már. Valóban. Márai? 2023-ban ne firtassuk, hogy ki az apa farkas. Szeretnéd tudni, hogy ki a román apa farkas? Hát lehet, hogy a Nárai hát az. Hát lehet, hogy a Nárainak a teje oda csurog. Kis tejci átcsurog Romániába. Hát tényleg a Nárai támogatja vajon Palesztinát? Mit gondoltak? Tényleg. Hát az az, de a palesztinok a közel-kelet romániai, a románok meg akkor a Balkánnak a palesztinjai. Hát a dáko-román kontinuitás elmélet az legalább olyan stabilis, biztos lábakon áll, mint a filiszteus palesztin kontinuitás elmélete. Egyrészt igen, másrészt a Románia állam elnevezésnek, meg a román nép megnevezésnek legalább hát akkor a múltja, mint a palesztina igen. Államnak és népnek. Hát a Románia se olyan különösebben régi elnevezés, mert azt valamikor 19. században ezt kábolták. 19. század végén. Úgy hívták, hogy havas, hogy Havasalföld meg Módva, ezek történelmi nevek, a Románia az nem. És ha már egy olyan vádja fölmerült, hogy a Izrael hozta létre a Hamaszt, hát akkor ki hozta létre a módvai fejdelemséget? Tegyük fel a kérdést. Mert ugye az Magyarország volt a Nagy Lajos korában. De ugye a két izé tartománynak az egységesülés, egyesítése, amikor büszkén kikiáltották az egyis oszthatatlan Romániát, amikor Moldova meg Havasalföld egyesült, az úgy kezdődött ez a büszke szabadságharc itt a népnek a születése, hogy elmentek a oszmán császárhoz, és megkérdezték, hogy szabad-e ilyesmit csinálni. Adjuk ezt, öcsém, mindenkinek van múltja. Nem, nekik nincs, azért kéne nekik. És akkor én azt mondta, hogy... Nekik van múltjuk egyébként azok a szlovákok, akiknek nincs. És akkor nem tudom, én 3 hétig szobroztak ott az előszobában, mert először még a Borna Vissza Gergelyeket meg kellett hallgatni, hogy zenélnek neki. Meg nem tudom, volt fontosabb dolga, és akkor végre beengedték őket, hogy szabad-e megcsinálni Romániát, és akkor milyen Románia, hol van, mi az? Csináljátok, csak hagyjatok békén. Van éppen Palesztinával foglalkozom, baszki. Csináljátok, amit akartok, eridjetek, szarjatok az óceánba. De még nincs tengeri kiállatunk. Még Dobrudzsa nem a miénk, hogy szarjunk bele az óceánba. Na. Beszarábia még az araszoké. De egyébként, ha már ezen így ki vannak akadva itt a... Ez megint ilyen szép, hogy ki vannak akadva rajta a románok, a szerbek, meg a hazai baloldaliak. Valamit jól csinálják. Ez milyen szép érdekszövetség, gyerekek, újra fölállnak ezek a régi ezt csapatok. Ezt gondolom a szurkoló barátaink csinálták. Tökéletes. Ha ez a három megvan, akkor innentől már negyedik nem. Nagy tévedés nem lehet a dologba. Szóval ki vannak akadva ezzel? Egyébként, hogyha nem tudnék semmit az izrael-palesztin helyzetről, azt ott is ezt csinálom, hogy megnézem, hogy kik is támogatják a palesztin ügyet. Tehát az Antifa, a bevándorlók, meg Soros György. Oké, okay, köszönöm, akkor nem meg ott meg a vagyok. Kvírek? Meg a kvírek, igen. Meg a BLM. Igen. Na szóval itt... Lelőttek ki... valami ezért BLM vezetőt. Tényleg? Merkova átment rajta. Nem, egy közúti ellenőrzés volt. Azt neki tényleg? Pont az? Aha. Na hát, és előtték? Neki állt bunyózni a rendőrnek, és a rendőr próbálta lesokkolni, ez nem jött be, próbált valamit ott a tonfával igazítani, nem jött be, aztán megunta és lelőtte. Te nyugtass meg, hogy nem térdelt rá. Nem. I can't breathe. Igen, de hát nyilván ebből a következő George Floyd ügyet majd legyen. Hozzá annyit, fiam. Tehát igen, ártatlan BLM vezető. Bekó kiánozva, neki ugrik a rendőrnek, és pusztán ezért már le is lövik, bazd meg. A BLM aktivistát hávárt. Most már ez szállóig nevezi. Na szóval itt azon lehet, hogy joggal van a kiakadva, hogy a Rozsos Andrá egy bűnöző volt, meg akár rablógyilkos, meg ilyesmi. De ha halála után... Egyrészt, ha idegesíti ezeket, akkor halála után 150 évvel még ilyen indulatokat vált ki, akkor kurvára rendben van. Másrészt olyan nagymúltú, dicsőséges európai családok, mondjuk a Grimaldik, akik ugye a monakói... Hagyjuk ezt a monakói nagyhercegi család, ők ugye kalózként kezdték a pályafutásukat a középkorban. Igen, egy-két gázolajos vonatot megolvasítottak. Nem, hát akkor nem volt még gázolaj, ez még középkor. Ezt 10 évben értettem, szimbolikusan értettem. Ja, szimbolikusan, jól van. Tehát most nem hiszem, hogy a Grimaldi család így kalózkodás közben így mindenkit megóvott, megkímélt volna, és ott nem történt volna, nem kívánt, vagy váratlan haláleset közben. Ők legalább nem alagutakat és rakétákat építettek, hanem egy kastélyt. Na, mindegy, szóval azért, ha van két nép, akinek nincs joga a rabló kötőjel tömeggyilkosságokat másokon számon kérni, az pont a román meg a szerb. Meg a német. De azt nyilván. Hát a nyugat-európai népek egyik se ártatlan, sőt, tehát ezek bűnösök. Tehát, hogy csak Németországban legalább nincsenek most Göring, meg Himmler, meg Hitler utcák. Hát nem, azok vezérigazgatók lettek a háromban. Nem, mert egyébként ugye Himmler, meg Hitler utcák Palesztinában vannak. Tényleg vannak? Hitler nevű volt, van azt szép. Viszont nagyon szeretik. Wiesenmayer utcát nem vállalták, de... Nagyon szeretik. Ha ezek a Romvári akarja. Ezeknek a népeknek nincs is joguk számon kérni rajtunk a rablógyilkost. Az észteknek van joguk számon kérni, hogy kereskedünk Oroszországgal. Ja, nem.
Ja igen, mert ez is volt, hogy valami felháborodás volt, igen. Mit megdúlta magát? Hát figyelj, igyekszem, hogyha már ti állandóan leragadnátok egy témával, én igyekszem menni. Menjünk. Igen. A progresszió fontos. A progresszió fontos. Mi a helyzet az észtekkel? Igen. Hát a hölgy az megdúlta magát azon, hogy a Orbán leült egy székre, és kezet fogott a halottal. És az volt a Putyin a halott, tudod, csak hogy A herétlen halott. Uh-huh. Tudod, ez a nagyon okos miniszterelnöknő. Akinek a férje a ruszkikkal bizniszel. Csak 30 mint a Pressman, mert ugye őróla is láttam valami olyasmit, ő is feldalmahodott, hogy hova megy a Orbán, és akkor valami ő személyesen segített valami hát orosz oligarchának. Pár millió dollár tömött egy orosz oligarcha cserébe, hogy segítsen neki kisebb, előre kisebb. Felkészülni. Mindenki pénzből élne. Az orosz oligarcha Zugligetbe akart menni? Vagy mi volt? Hát meg az ugye... Most egy kisebb halom uránt vettek Oroszországból, nem? Tehát mi csak ott a lehulló uránport akartak. Hát az ételkallasznak a férje meg ugye sok millió dolláros üzletet költött. És pont olyan termékeket exportáltak a szankciók ellenére Oroszországban, kettős felhasználáson, tehát szigorú csak bombák, meg rakéták, meg ilyenek készültek belőle, ami ugye Putyin kiengedett a gyerekeket a játszótéren. De ebben ugye én is beleinvestált ugye 100 ezer eurót. Persze, és utána elmondta, hogy én nem csináltam semmi rosszat, de ha bárkit megbántottam volna, akkor bocsánatot kérek. Nem, mert kitalált, hogy ők nem beszélgetnek a férjével. Kurva Orbán. Mint a József Fritzl, meg a József Fritzl némi. Csak hazamennek, és mint a nyúlak egyből elkezdenek baszni, nem is beszélnek, meg minden, aztán másnap ugye mennek mind a ketten dolgozni. Hol a lányunk 35 éve? Hogy a faszba lehet valaki ételkallasznak? Jó, hiszek neked, József. Vagy kajakallasznak. Kajak. Legalább lenne valami normális neve, tök főzelék kallasz. Mondjuk ezt. Te mindig a nevekkel. Lencseleves kallasz. Úgyhogy ez már csak így kaja. Tud német származás, utána nem számít, hogy milyen, csak kaja legyen. Abban van a power. Jó legyen az íze. Mondjuk hagymás barna szósz. Nem, úgy láttad a nagybarátunkat, a látszondást, megfejtette a találkozót. Na. Előbújt újra? És közel-keletről mondott valamit? Vagy az nem, az a nincs Putyin, Putyin az ott ült a székbe, mint a Lenin a mauzóleumába, tehát meg volt halva. Viszont az Orbán leült, és mozgott közben. Mozgott neki az Orbánnak. És az orosz külügy ezt felvette videóra, és utána kirakták, hogy az Orbán mozog a székbe, és ezzel megalázták a Orbánt. És akkor ez lett a nagy megfejtés. Az Orbán nem bír ülni, csak mozog közben, tehát nem úgy ül, mint a Putyin, hogy halott, hanem mint élő ember. Putyin így ül, hogy hol lehet a herén baszba, és közben ezen gondolják. Hol is hagytam el azt a kibaszott herét? Igen. Igen, és akkor... Szóljak, Szocsiba, hogy hozzák utána. Tehát szegény András... Á, úgyis rákos volt. Szegény András, én értem, hogy dolgozni kell azért a dollárért, és időnként márka, nincs nem? Már téma. Hát nem márka, hát hol van már a márka. Dollár, szerintem. Milyen márka? Német közvetlenül oda van. Márkában? Nem? De nincs már igen, márka. Igen. Márkát már úrónak hívják. Tehát ő közvetlenül alatt újra bevezetik a márkát, kéne venni, nem? Igen. Tehát értem, hogy meg kéne dolgozni azért, amikor nincs munka is csinálni kell, de azért ez bazd meg. Tehát ha én lennék a tartótiszt, akkor mondanám, hogy hát ezt nem bírjuk be napi munkának, ezt a napot most. Akkor menjél haza, gondold át, találjál valami érdekeset, mert ez, hogy Orbán mozog a székbe, ez nekem az kevés. Ettől nem fog a geci Orbán meg. Tényleg, tehát az, hogy valakinek német tartó tisztje van, hát tehát, csak egy másodrangú foglalkoztatott lenni, mert az nem is tudom, ez nem, mint hogy második Lipót Belgium hősének kongói állampolgárságot adományoznák. Na. Fukushima professzor szerint. Ő nem érti. Kiengedte a hűtővizet a médiában. Doktor miniszter asszony is megnyilvánult, majd utána benyomjuk. Azt mondja, hogy a világhírű filozófus, már mint ez a Fukushima, nem érti, hogy lehet még EU tag Magyarország, mert szerinte Ukrajna sokkal demokratikusabb. Tehát azt van egy rossz hírem, nem csak ezt nem érti Fukushima, semmit nem érti. Tehát világhírű filozófus, bazd meg. Szeretném. Lesz valaki abban világhírű, hogy mindig elvéti a lottószelvényt? Hát ő a Lengyel Lászlója a globális közvéleménynek. Szóval az Kéri Lászlója. Nem értem. Szóval Kéri. Lengyel. Szóval, hogy ott kell mindig nézni, hogy amit mondanak az ellenkező. Doktor miniszter, azt úgy érzem, hogy betúrtam ezért, hogy érdemes olvasni, de azért úgy... Mindig az ellentétje az igaz, igen, amit mondtam. Tehát a felnőtt Harry Potter, az tehát a Ukrajna sokkal demokratikusabb, tehát ott most speciál egy háború van, de még ha nem is lenne. Azt szeretném kérdezni, hogy akkor demokratikusabb lenne Magyarország, hogyha mondjuk betiltanánk az ellenzéket, ezek megfontolandó felvetések egyébként,
bár igazából most szórakoztató. Az újságíróval együtt. Az újságírói nem, az újságírókat merkavatankokkal. Hát meg létrehoznánk a... egy ilyen prónaipá.hu, ahol listáznánk azokat, akiket meg akarunk ölni. Magyarország ellenségeit, igen. Aha. Tehát az a kérdés, hogy ha ezt mind megcsinálnánk, akkor Fukushima professzor szerint eléggé demokratikus lenne Magyarország, mert akkor ezeket haladéktalanul természetesen. Prónaip.hu haladéktalanul. Kapnánk is az EU-s pénzt. Igen. Adjuk ezt a prónait, mert tegnap végighallgattam a régi próna is műsort, úgyhogy majd annak a végén kicsit csaphatunk egy kis... Ott már Magyarország, ott már nincs demokrácia. Tehát nem szarozik ilyen hibrid rezsim, meg ilyen szóvilágokkal, ott már nincs demokrácia. A Freedom House még adott a magyar demokráciára 66 pontot, akkor tévedett, mert nulla. Nem rakunk ki egy búzolát? És akkor engem basztatok amiatt, mert én is néha így leegyszerűsítem a dolgokat, hogy az egy buzi. Azért kell, mert a Fukushima professzora az ő idejébe egy zárt táborba gondolkodhatott volna. Ja, tehát, igen, úgy... igen. Hiába Francis, hát a másik fele az nem stimmel. De fasz, hogy egyébként tényleg mindenbe egyszerűsít. Szerintem ne járkálják innen az utcán most a lába Francis, inkább akkor gyere be is. Tehát ha Trump nyer a választáson, akkor az katasztrófa lesz az egész világnak, mert ő Oroszország oldalán áll, pont. Fasz, nem árnyalak, az a jó, hogy a Frank Drebin elnöksége nagyon jó a világnak, mert amióta a Frank Drebin elnök, azóta kitört egy háború Ukrajnában, és kitört egy háború a Közel-Keleten, aminek még nem látjuk, hogy mik a következményei, tehát a Frank Drebin eddig remekül, szemben a geci Trumppal, aki alatt világháború lett. Nem. Csak éppen akkor nem tört ki háború. Előtte és utána is mindig tört ki háború. Igen, csak a abban négy évben ott nem sikerült. Igen. Ugyanakkor tárgyalt a Kim Jong-unnel személyesen, ami nem sok mindenkinek sikerül, mert ez egy őrült. De hogy is imádom a Kim Jong-un. Ez a Fukushima-t, hogy ezt az egész nyilatkozatát végignéztem, valószínűleg az van, hogy a Puzsérnak a szöveggenerátorát próbálják angol nyelvterületre, és ezért csak még nagyon kevés szót és nagyon kevés gondatot tápláltak bele. Tehát ez nagyon primitív, igen. Tehát Orbán rossz, Putyin rossz, hallod, de ez az egész, Trump rossz. Ez az egész üzenetsor, ezt nem hiszitek el? Egyel előtti ChatGPT, igen. A Fukushima szerint kérdés, hogy az ukránok képesek-e megfelelő nyomást gyakorolni az oroszokra, mert mostanra nem érdekel a tárgyalóasztalhoz ügyenek. Tehát miért engedték, háborúba... ki ezeket az internáló táborból? Ezt mondd meg. Egy háborúba... miért kellett ezt szabadjára érezteni? Egy háborúba a nyomásgyakorlást úgy hívják, hogy áttörés például. De erről is beszél. Azért látszik, hogy Japán, mert ott is ugye a kis sárga barátaink úgy gondolták, hogy akkor hát ezeket az amerikaiakat anyjuk hátán fogják megcsinálni, és akkor kiderült, hogy hát egy amerikai állam az egy másfélszer többet termel egy évben, mint ők ugyan blokk, és akkor ott rájöttek, hogy nem baj, majd akkor a szamuráj virtus, meg nem tudom, mi ő is úgy érzem, hogy a filozófia szamuráj virtusabb, az meg a Bushido. De Bushido lehet, filozófus. Kamasuka? Igen. Kamasuka jókat hozott. Kamasuka rájött, hogy tulajdonképpen Charlie is ellen nem is annyira. Tehát nála még ez hiányzik. Tehát felje a kecskét, azt azért csinálja meg a nulutba, az meg azt jól van. Tehát ne foglalkozzunk ezzel. Igen, mondja. Szóval a professzor így... Ő is keresi az ellentámadást, mint mi szerintem. Tehát, hogy így megvan-e hány hónapos, hol tart, már átfordul-e a másik oldalára. Ez a nagy ukrán ellentámadás. Már befizett is, mint akarsz. Azt tudod, vannak ezek a... De már utána még azt mondja, hogy ukrán ellentámadását nem segíti, hogy a nyugat számtalan kritikával illette azt, de van ok azt feltételezni, hogy áttörést érnek el. Tényleg? Japán. Ez a Fukushima professzor a szegény ember rácondrása. Gazdag, hát a gazdag ember rácondrása. Nem, ez annyira aztán, hogy ez a szegény ember, épp az a lényeg. Hát, tehát ő egy világhírű filozófus, de közben amiket mond, az még rácondrásságnak is gyenge. Ez a ukrán ellentámadás meg a siker, az, hogy vannak ezek a természetfények, hogy bemutatják, hogy a univerzum mekkora hatalmas, és akkor ugye a földtányértől indul a kamera, majd elkezd távolodni, elhagyja a tejútrendszert, és végül a tejútrendszer is már csak egy kis lófasz pöttyjába állik. Tudod, mint a izében a sötét zsaruk, vagy hogy hívták azt a filmet, annak az elsőnek a végén, és az egész tudod, csak egy üveggolyó. Na mindegy, tehát ez az ukrán ellentámadás úgy néz ki, hogy be van színezve az a két rész, amit így visszafoglaltak, és akkor elkezdesz így kizumolni az egészből, és a végén már nem is látod azt a két apró kis pontot, amit visszafoglaltak, amikor már egész Ukrajna térképe van fent. Ez nem a Fukushima professzor agya, amiről te beszélsz, hogy itt távolodik is. És tűnik el? Tehát, hogyha igazak a számok, de ezek a mértékadó bizonytalanság politikusok is kb. Megegyeznek benne, hogy egy 80 ezer ember halt meg ukrán részről az ellentámadás során, és ha jól méretarányosan nézzük ezt az egészet, akkor kb. 4,5 focipányai területet visszafoglaltak. És a Fukushima professzor összefoglalva egy bővített mondatba, amit mondott, az úgy szól, hogy kérdés, hogy az ukránok ki tudják-e, vagy az ukránok át tudnak-e törni az oroszokon,
Én megmondom, ugyanakkor jókunk van azt feltételezni, hogy sikerülni fog nekik az áttörés, viszont ha sikerül az oroszokat kiűzni Ukrajnából, ők annyira erősek, hogy még ezután is fenyegetést jelentenek majd, ezért újabb és újabb szankciókra van szükség. Banzai. Azt mondja, hogy a szankciók minden rezsimmel szemben mozgó célpontot jelentenek, vagy minden rezsim esetében. Újabb és újabb szankciókat kell bevezetni azért, hogy minél több kiskaput sikerüljön bezárni. Hát amikor a észt miniszterelnök asszonynak a férje ugye üzletelget az orosz oligarkával, igen, meg a Pressman menti ki az orosz oligarkát, az most akkor kiskapu-e vagy sem? Ezt még jó volna azért megfejteni. Hát a Fukushima, ugye aki most kiengedte a vizet az éterbe, kiengedte, és utána vissza is nyelte saját magát. Arról elfeledkezik, hogy a szankcióknak a észszerű bővítés az lehetne, hogy azokat kezdjük el szankcionálni, akik tényleg kereskednek, akik rajtuk keresztül Pressman megy a szankció kikerülése. De azon, hogy pont azok a területek, akikkel éppen jóba akarunk lenni, mert próbáljuk őket az orosz érdekszférából kiszerelni. Láss közép-ázsiai országok, meg Törökország például, mert nyilván nem az orosz érdekszféra része, de jóban van velük. És most ezeket az országokat persze magunkra haragíthatjuk, de akkor megint ott jártunk, hogy megint bődületesen ügyeset léptünk ebben a geopolitikai nevezetű sakjátszmában, mint amikor összehoztuk az oroszokat a kínaiakkal, az is zseniális húzás volt. Tehát még egy pár ilyen húzás, és én nem tudom. Tehát most azt látom, hogy... Smelz nagykövetnek Magyarországon. Most egyébként azt látom, hogy, hogy a jenkiket rendesen, mint a... Tehát úgy túlterhelik most külpolitikailag, mint a vaskupolát a... az arabok az október 7-i sajnálatos eseményeknél. De hát egy kicsit kezd ez sok lenni, nem? Tehát a... Figyelj! Lehet, hogy Tajvannal is megjelennek majd ilyen kicsi sárga hajók? A világnak mindig volt csendőre, és az elmúlt időszakban az Egyesült Államok volt a világnak a csendőre, csak a világ csendőrséghez ugye két dolog feltétlenül szükséges, az, hogy legyen neked megfelelő mennyiségű fegyverarzenálod, meg legyen megfelelő mennyiségű agyad. És az utóbbi hiányzik. Az utóbbi az kurvára hiányzik, de most már az előbbi is hiányzik. Mert a kettődik tekintélyt. Meg ugye kell hogy elkötelezett legyél ezért a szerep iránt. És az Egyesült Államok ugye már elkezdte, hogy ők is már kolonisták, meg gyarmat, meg miért szólnak bele más dolgokba, meg milyenek, tehát hagyjuk ezt, hogy majd beleszólunk, hogy más államok mikor hajtatnak végre népírtásokat, és mikor nem, de az nagyon fontos, hogy ezt a izért, az a buzi színházat, azt a finanszírozunk, hogy legyen menet házasság. De hogy különben nekünk semmihez semmi közünk nincs, kivonulunk a világból, de mégse vonulunk ki, mert nagyon fontos, hogy buzi színház legyen mindenhol. Tehát, hogy itt meg buzi gyerekkönyövek. Buzi gyerekkönyövek, igen, fólia. Meg a nára is szoptathasson, ne kengessétek el, hanem. Ha van tej, akkor igenis a gyerekbe be. Igen. Tehát, hogy az amerikai külpolitika elkezdett ez a vók elmebetegségek érdekképviselőként fellépni a világban, és utána csodálkozik, hogy a világ csendőri szerepe az már nem olyan egyértelmű, nem örvend olyan egyértelmű népszerűségnek, mint korábban. És toporzik, hogy azonnal tekintélyt követelek. Tekintélyt követelek, meg buzi házasságot, az a legfontosabb. De az, hogy Szomália partjainál ne legyen kaloszkodás, az mi ne szóljunk bele. De mondjuk az a baj, hogy nem csak a Frank Drebin az elnök, hanem a szövetségeseik is nagyjából úgy járnak, mint a Norberg minden egyes alkalommal. Azért megdöbbentem, lehet, hogy a Kurski fog borulni, de hogy legértelmesebb nyilatkozatokat még az Olaf Scholz, meg a Armelein a Baerbock tette. Tehát, hát az egy második, az nem. De egész, az Olaf Scholz nem olyan. Figyelj, a Baerbock egy bővített mondatot, egy értelmes mondatot. Egy összetett mondatot képes volt végigmondani. Nem hiába próbálkoztam annyi valószínűség számítással, látod. Eltalálta a földrészeket, jó, hát az irányt, a történeti stílmát. Az állóúra is naponta kétszer pontos. Igen. Tehát a Baerbock-kal valami történt, szerintem beadtak nekit. Egy könyvet adtak a kezébe, amit nem a minisztertársa írt? 15 percig felnőtt emberként viselkedjen. Rákikkelt egy olyan oldalra, ami nem hiszed el.hu, és kivételesen jó információkat kapott. Bármi lehetséges. Most erről a világcsendőr jut eszembe, hogy egyrészt kell világcsendőr, másrészt meg mindig kell világ jó ember, és ezt Európa igen szívesen magára vállalja. Ugye előbb itt a palesztinokkal emlegettük, hogy a tömik pénzzel ezt a szerencsétlen gázai vezetet, amiből csak alagút meg rakéta lesz, normális életot Gázában, nem annyira. Meg szép öltő. De ugyanaz az Európa, ugyanebben a jó ember fölbuzdulásában most már uszkve 40 éve tömi pénzzel Afrikát, tehát pénzzel, gyógyszerrel, orvosi ellátással, mindenféle jó emberséggel tömi az Afrikát, ami egyébként egy dolog, hogy ki lett rabolva ez ugyanaz az Európa által, de anélkül is amúgy soha semmilyen komoly civilizációs teljesítményt nem tett le az asztalra.
és ezt itt tömi Európa mindenféle jósággal, amiből mi keletkezik Afrikába, kurva nagy népesség felesleg, ami itt zúdul rá Európára. Tehát, ezeket be kéne tehát Európa a jó emberségével konzerválja a közel-keleti zsidó-arab konfliktust, és konzerválja a kurva nagy afrikai túlnépesedést, amivel önmagát elpusztítja. Tehát bravo Európa, jó emberség, csupa hasznos dolog. Egy tök ilyen pilot projektet lehetne csinálni a gázövezettel, tehát tényleg így hermetikusan lezárjuk, az lenne az izés Rödinger gázövezete, és akkor nem tudnánk, hogy ott most akkor bent van az övezet, vagy nincs bent az övezet, amit ki nem nyitjuk, de nem nyitjuk ki. De majd konferenciákat tartanánk, hogy vajon mi van ott belül a dobozban belül. Szuper pozíció. Élnek-e még, vagy nem élnek? Igen. Ki tudja. Az Ambrózi gonoszságától én elhatárolódom, ők is emberek. Kik a hamaszosok? Az Ambrózi csak... Az nem egy terrorszervezet. Ez tagadhatatlan, csak nekem semmi szükségem nincs rá. Ez egy nem kormányzati kormányszervezet. Egy NGO, igen. Tehát, hogy ott vannak a saját kis tündérkertjükbe, és ott rendezzék be magunknak az életet. És... De ez volt, tehát azért volt blokkád alatt. Egyébként szeretném, tudjátok, hogy melyik irányból volt még blokkád alatt a gázai övezet? Mert nem csak Izrael felül. Egyiptom. De azok a testvéreik, vagy nem? Akkor most hogy van ez? Hát a sárkának egy púp. Bocsánat, Jordánia miért nem akarja befogadni a palesztin menekült? Mert az a vészen meg egy konkrétan azért, mert nekik az otthonuk a palesztin, és az a zsidók elrabolták tőlük. És de az egy nép. Csak nem találjuk, hogy mikor. A Jordán egy nép a palesztin. Tehát azok palesztinok. A Jordánok? Nem, ők jordánok. És akkor... Ja, ért? Ja, várj, bocs. Hát ott regény az... Jordán Tamás mehet. Igen, ott csak az Adél, meg a Tamás él Jordán. Ezt gondoljátok át. Meg a Michael Jordan. Meg a Michael Jordan, igen, ott árulja. Meg a Jordán Lecskó. Ja, igen. Annak még jól. De tényleg ezek a mese államok, hogy egy folyóról nevezik el, ami éppen ott folyik el mellett, és akkor hívjuk Jordániának. Legyen királyság is. Hát jobb, mint a szlávok, hogy ne haragudj, több fantázia van benne. Hát egy picivel talán. És nincs második Jordánia, csak egy. Ennyi. Szlovákiában van még egy, tudod? Ja, igen. Nem mindenki olyan, mint az izét, a lengyelek, akik a Polack nevet a Varta nevezetű folyókorra kapták. Ezt megkérdeznek, hogy jött össze. A lehető legrosszabbul egyébként Zelenszky elnök úr járt ezzel az egésszel. Nagyjából még van. Véget ér az és jó. Nagyjából tudjátok, hogy ki az a Zelenszky? Na mindegy. Valami politikus. És hogy annyira nem jó, fontos, hogy most már inkább Greta Thunberg londoni letartóztatása is inkább fölkerült a térképre, mint az ukrán háború. Palesztinátokat védte a Greta? Hát csak a Greta az még egy korábbi, tehát már szegény Zelenszkynek is lejár a szavatosság, akkor hát még a Greta-i, aki még a korábbi. Hát de jó, de figyelj, hát kiszámított arra, hogy a figyelem hiányos nyugatnak a támogatását nem lehet évekig fenntartani Ukrajnában. Tehát ki gondolta volna, hogy ez így fog alakulni? Én ezt megmondtam előre, kártya, amit felmutathatsz. De szegény Greta meg ennek a még korábbi áldozata most. Már tehát most letartóztatják őt lépten nyomon. Már nem a hútot bombázod ezzel, hanem a nézőket. Előrébb vagyunk, látod? Igen. Én megmondtam, tehát az a szegény embernek a izéje. Elégtétele. Grétának, most a Grétát letartóztatták legutóbb Londonba, de korábban Norvégiába, sőt Svédországba is. Ilyen priusza van ennek a csajnak? Aha. Hát látod, a rendőrök mindenhol gyerekeket megzálnak. Így van, hát ezek állatok. Szegény Greta, az a kisgyerek, és mindenhol letartóztatják. Londoni Merkava elkapta Grétát. Azért nem újságíró a Greta, nem mondja. Most, hogy ugye most már háború van. Ha így folytatja éve... szegény Greta Thunberg, ott izé Nevadában lesz izé bérehető esküvői tanú. Tudod, izé bebaszunk, és akkor hívjuk a izé medmének öltözött mormon tiszteletes, meg a Grétát. De szegény Greta, a fényképész. Szegény Greta az olyan, mint a Bon Jovinak a 2000 utáni karrierje, hogy addig kurva nagy világsztár volt, így megvolt a It's My Life, utána meg így nem tudoluk senki semmit, hogy így mi történt velük, abszolút semmi hír gyakorlatilag. Lebezeket adják ki sorba, hogy próbálkoznak, csak senkit nem érdekel. Az It's My Life, meg az egész Bon Jovi, az meg az kurva nagy nyúlás az egész. Jó, de a Bon Jovi kurva nagy világsztár volt 2000-ig, utána meg így mit tudsz róluk? Nyúltak mindent. Jó, most, hogy ki mit kitől nyúl, az végre eljutunk, úgy, eljutunk a néger zenészekhez, úgyis, hogy mindent onnan loptak a persze. Zenészek, úgyhogy ez magyar a rock zenébe. Hát a haját a Tina Turner-től loptam. Aztán szegényként elnyomta a Covid, aztán most elnyomta a ukrajnai háború, most elnyomja a gázai övezet. Ennek a karriernek vége van. Ez sajnálatos. Hát na, multikulti Budapest. Két kerületben már majdnem minden negyedik lakó külföldi. Ünnepelnek a telexesek. Két budapesti kerületben, a Terézvárosban és Belvárosi Lipótvárosban mindegyik negyedik lakos külföldi állampolgárságú, derül ki a KSH 22-es népszámlálási adataiból. Ennek most örülni kell, vagy csináljunk ott egy gázát, vagy mit szeretnének ebből? Hát ők örülnek, tehát
ezt a cikket végigolvastam, ahol a telexes hülye gyerekek örülnek, az egészből így süt az, hogy itt drukkolnak, hogy minél több, legyen már minél több külföldi a városban, az mennyire menő, meg cool, meg progresszív lesz. Hát én tapasztaltam ezt sajnos, hogy a Újlipóciában milyen házak vannak, most már zsidó nem lakik bennük. Tehát a ház fele Airbnb is, hogy ott húzzák, vonják a bőröndjeiket, meg nem tudom, mit csinálnak vele. Szerintem ez nem egy jó irány, de hát nem. Ha Telexnek tetszik, akkor pláne nem. Telexnek tetszik, mert nem magyarok, tudom. Tehát itt valószínűleg az külföldi ingatlan befektetők, tehát hogy van egy német nyugdíjas, meg pont annyi pénze van, hogy kit meg tudott venni itt egy lakás, és Airbnb-be kiadja. Nem hiszem, hogy ilyenek, ezek jó, de hát nem hiszem, hogy az állandó lakók azok ilyen Németországba betelepült nyugdíjasok. Nem, az a baj, itt van, hogy a Budapesten 98 ezer külföldi él, azért az tényleg kurva sok. Tehát a szűk 1,7 millióból szűk 100 ezer külföldi, és ennek a 100 ezernek a 70%-a az EU-n kívüli. És itt volt egy korábbi adat is, még azt hiszem, hogy nagyjából... 70%? Aha, 70%-a EU-n kívüli országból érkezett. Az gondolom Ukrajna meg Oroszország első körben. Hát valószínűleg igen, most azért sok ukrán is megnyomhatja ezt, ez benne van, de van egy ilyen korábbi, a 10 évvel ezelőtti statisztika, most ezt nem találom kapásból, de arra úgy emlékszem, hogy ott még az volt, hogy a nagy része még mondjuk romániai volt például. Tehát még betelepülő magyarok voltak Romániából, Szerbiából, lehet, hogy nyilván Kárpátaljáról is, akik így menekülnek, vagy áttelepülnek. Most meg EU-n kívülről jönnek. Hát ja, meg gondolom, a Balkáról, nem EU tagországokból. És a növekedés brutális, tehát a hatodik kerületben most 24,8% külföldi, 10 éve 8,4, 20 éve 3,1. A ötödik kerület most 23,5%, 10 éve 7,9, 20 éve 3,6. Ja, meg Kína, kurva sok kínai kurva van. Sok kínai de, de a belvárosban az nem hiszem, hogy kínaiak ott. Hmm. Tehát ez a körúton belüli karé gyakorlatilag a 5, 6, 7, 8, 9. Ezek a leginkább. Hát figyelj, legközebb arra járok, akkor ilyen urbológiai megfigyeléseket végzek majd. Plusz még Kőbánya, meg a Angyalföld, ahol szintén sokan vannak. És még az első kerületben is 6,6%, úgyhogy vannak rendesen. Hát jó, ez van. Tudod, világváros, Demszki is megmondta. Világváros, csak hogy ennek így örömködik a Telex, azért az elég durva. Hát tehát ez a szar progresszív hozzáállás, hogy mennyire király külföldiek, akik nem magyarok. Mert páros hetet tartanak, páratlan heten, meg amiatt háborognak, hogy ez a sok idejövő külföldi miatt megemelkednek az ingatlanárak, és a kis bölcsészfiú másfél hét munkatapasztalata még nem tudott venni egy örök lakást a hatodik kerületbe. Hú, te külföldi vagy, mennyire állat! Egyébként van egy felvidéki újságíró, egy főszerkesztő, aki még a migráns válságkor 15-ben lement a déli határat megnézni, mi történik, és ott találkozott a Szabolcs Szannal, Panyi Szabolcsal, és így egy hétig arról szólt a Facebookja, hogy ő a Panyi Szabolcsal találkozott, és ez egy szakmai kapcsolat, ez egy szakmai magaslat a Panyi Szabolcs. Miért kém? Hát, nem, mint újságíró. Vagy Zibó. Tehát próbált újságíróként a Panyi Szabolcs újságírói farvizén kicsit így fejjebe evickélni. Nem tudta, hogy kém. Elképzelhető. Az ilyen hülye újságírókat lövik ki egy merkaváról. Amúgy a belső kerületekben... Panyi Szabolcshoz dörgölőzni, hogy te sikeresebb újságíró lehess. Ott mész, hogy és hirtelen jön egy. Hát a kémeket néha lelövik, hát ne menj a kémet. Te a Panyi Szabolcs vagy! Igen. Na szóval a belső kerületekben van, még pornósból van kurva sok. Tehát, hogyha kiülsz az ígyszerbe, és nézed az elhaladót, akkor minden ötödik ember ez a feltöltött szájú, műcsöcsű, orosz luxus prosti, aki, mit tudom én, hazamegy, aztán csinálja a közvetítést. Mondjuk jó volna ezt látni egyébként. A közvetítést? Jobb, nem azt a statisztikát jobban látni érdekesebben. Hogy így melyikek azok a EU-n kívüli országok, ahonnan jönnek ezek az emberek. Mert egy ukrán még mindig azért talán kevésbé nyugtalanító, mint mindenféle más helyekről érkező emberek. Nem tudom, mire gondolsz, az ősi palesztin föld és hasonló? Például. Vagy Afrikából. Lehessen már nekik is azért tűntek Budapesten. Csak feltűnne, hogyha a hatodik kerület 23%-a palesztin lenne. Hát nyilván nem palesztin. Jönnének a rakéták, ne viccelj. Nem, mondjuk ott robbanának valamit kilőnek. A körút az tényleg egy tanulmány ebből a szempontból. Lehet ilyen ivós játékot csinálni, hogy tudod, legközelebb fehér ember jár, akkor iszunk egy jéget. Na, mondjuk az pikáns lenne egyébként, hogyha az iszlám dzsihád beköltözne Újlipót városba. Tehát az egy érdekes. Na, úgy sem megyek át Budapestre. Ja, én sem, hát most mondjuk, ha átlőnek, azt nem
örülök neki. Akkor lehet, hogy lekörömre szállnénk a 13. kilat részeit. Margit szigetet visszakapjuk. Kitermelnék a gázt onnan? De egyébként nekem az például Brüsszelre kultúrsok volt, hogy itt ültünk a fotós kollégával egy ilyen kis sétáló utcába, így a falnak támaszkodva sörözgettünk, és így a két oldalról nem volt olyan, hogy kettő egyforma fajtájú ember jött volna el előttünk valamelyik irányból. Tehát jön egy, nem tudom, flamand szőke fickó, jön szembe két ázsiai nő a másik oldal, aztán jön egy négernő, tehát ilyen szintű tarkavarkaság. És nem voltál tőle boldog? Azért ezt... Nem, ott ezt így fölfogtam egyébként, egyrészt ilyen szokatlan, furcsa, külföld jelenségnek, mondom, nekik így jó, akkor éljen. A Telex az egy akkora recskázó cikket kerekítene. De a Majakovszki utcán nem. De ha nekik így jó, akkor éljenek így, de azért Budapestről ezt nem annyira vágyom egyébként. És az ide költöző németek se ezt vágyják, ahogy tudom. Sokkal tudatosabban kéne a vendégmunkát, meg ezt a bevándorlást is intézni. Tehát mondjuk a filippinok jöhetnek az építkezések, mert a geci szorgalmasak. Aztán egy-két év múlva hazamennek. Szófogadóak, meg nem tudom, ilyen Balinéziából jöhetnek a nők. Az összes többi meg húzom haza a ficsába. Most már filippinókkal akarsz, vagy a balinézni? Ha már bevándorlásról volt szó, akkor válogassuk már ki. Mi volt, a német nyugdíjas? Azok próbálkoznak ilyenekkel. Tájföldről senki nem jöhetne, ott bizonytalan. Na most ezért kapni fogsz a Robitól. Na, azt és akkor még egy kis független objektív sajtó. Még egy független objektív sajtó. Ő belefutott ott izébe? Kukis nőbe? Ja, azt nem tudom, de hát ő járt Tájföldre, nem? Hát akkor ezért van. A Farkasrét és Tájföld között. De villannyal jár oda. Proletár, igen. Proletár utazások. A Momentumos Kempelen Farkas ugye bejelentette, hogy ő... A horvátoszik. Igen, a horvátoszik bejelentette, hogy őt indítják az 5. kerületben. Ezt bejelentette, azt mondja, hogy... Ma a csütörtökön. Ma, tehát csütörtökön 11.31-kor. 11.32-kor ez a hír kint volt a Latexen. Függetlenül és objektíven. Megmondtuk, na, hogy ez szakma ilyen gyorsan ügynökök mellett, hogyha tartózkodsz, akkor eltalálhat a Merkava lövedékeim. Ezt most mondtuk már négyszer. Ez a Kempelen Kopernikusban az a csodálatos, hogy ugye bejelentették, hogy a Momentummal megképződött most egy új politikai generáció, egy akik pólus. Teljesen más mérnek, mint az előzők, és erre bazd meg a 80-as évekből előpattant egy ilyen szakszervezeti meghízott. Aki szintén ilyen, tudod, ez a erőltetett nyelven, sok germanizmussal. Folyamatban vannak a folyamatok. A valami ilyesmit is igen. Láttam, hogy hívják most az elnöküket ezeknek a szerencsétleneket. Hát a Gelencsér. Gelencsér most állítólag valami olyasmit nyilatkozott a valamelyik, nem tudom, milyen heti lapnak, hogy most mennie kell, mert megy egy Szent Misére a Dohány utcába. Ja, ment a zsinagógába azére. Ah, Istenem. És erre ment a zsinagógába. Hát jó, hát ezt most elbasztam, mondta bele a mikrofonba. És beszélt nekik a megváltóról? Vagy ja, mint a Feri. Az kurva jó volt, bazzai. Lehet, hogy az ifjabbak már nem emlékeznek rá, amikor Gyurcsány elment a zsinagógába. Gyűn furcsa hatásokat csinál a zsinagógába. A zsinagógába elment a megváltóról beszélni a zsidóknak. És nem mit baj. Tudtak meg a zsidók? Mi újat hát, tudtak meg? Az, hogy nem ő a megváltó. Az, hogy a Feri, hát csak az... egy haszontalan fiú a Feri. Igen, igen. Nem sokat. Nem ő a megváltó, hanem a folyamatok folyamatban levésre kerültek. Uh-huh. Ja, úgyhogy, na mindegy. Csak ez egy érdekesség, hogy egy perces eltéréssel sikerült. Az ebben a szép, hogy ha bárhova meg vannak hívva ezek a progresszív újságírók, ilyen beszélgetős felháborodnak, hogyha azt... És neki oda van mondva, hogy akkor nem tudom, mi jobboldaliak, meg ti baloldaliak, akkor nem, nem baloldaliak, ők függetlenek, mindentől távol állnak. Csak saját magukba, és akkor így egy perc alatt így tolják ki a bekészített hírt a Kempelen Farkassal összehangolva. Így kell mondani. Tehát, hogy mindig ez az őszinte fölháborodás úgy előtör, hogy ők aztán nem nincsenek sehova elköteleződve. Semmi ilyesmiről nem szó. Csak pénzért antiszemitának kell lennünk mostanában. meg picit fáj a vég velük ennyi, ilyenkor, de amúgy ezt majd csak elmúlik. Ennyi. Hát ez olyan, mint a börtönszex. Csak itt a uralmi viszonyok legyenek tiszták, azért vannak. Nem is a szexről szól, ezek a nem az életről szól. Persze. Ne vedd komolyan semmi személyes, csak a hatalomról szól. Ne tartsd ide a segget, kisfiam. Ennyi. Most antiszemita leszel. Ennyi. Pressz, ma megmondja nekik, hogy pénzért antiszemita vagy. Én veszek gyorsan valami orosz cuccot, te meg addig antiszemita leszel, jó? És a kijáratnál találkozunk. Fú, de kellemetlen. De cserébe eljöhetsz a bulikámra az Obligetbe. Mondtuk, hogy kaptatok szendvicset. Nekem a Pressmannak ez a része kurva jót csinálja. Tudod, izé, hozzatok egy nácit, ráteszem a kipát. Ennyi. Legközelebb egy fél lábú néger fog kérni, az meg. Mit szól ez a Puzsér, akinek így a fő ellensége a hierarchia?
Itt mindenhol csak azt szerintem a azt tükrözi, hogy kicsit zározza a bukszáját, és várja, hogy folyjon. Igen. A Robi pénzért sok mindenre. Hát a Robi is volt független, objektív értelmiségi, majd utána elmentem MSZP-s munkatársnak. Volt egy reklám elleni éve a hadjáratában, majd utána elment egy MSZP-s reklám, az MSZP-t reklámozni. Robinak is vannak ilyen. És azt is reklámozta, hogy megjelent a Kuzsi Robert Forrer című kötete Magyar Dávid fotóival. Tényleg viteztál a mesterrel? Aha. Na, mi történt? Mesélj! Szerintem egy csomó dolgot tök egyetértettünk, no. Váratlanul. Szép azt... állat a ló, vagy mi volt az? Ne, most nem volt szó lovakról, de azt, volt szó lovakról? Nem, azt szétadtam, hogy elismertem most a brüsszeli lövöldözéssel kapcsolatban, no. Hogy ő korábban úgy gondolta, hogy a bejövő mindenféle bevándorlókat lehet Európába integrálni, de most már ezt nem igazán gondolja így. Úgyhogy van önreflexió, úgyhogy én ezt teljesen becsülöm. Tehát akkor oda feküdt eléd, hátradobta magát, elkezdett beeregni. Na jó, hát akkor Dávid. És akkor mi volt? Kicsit így megsimogattad a pociát? Ne, szépen egyet nem vagyok én, szépen egyet értettünk ebbe a dologba, hát mondtam, hogy... Egyeket nincsenek még bevándorlók. Se tömegsport, se bevándorlók. Egyeket te vagy a bevándorló. Tudod, milyen helyzeteket élni, még bevándorlók sincsenek. Nézd meg, milyen jó a Népszínház utcaiaknak, hogy olyan zseniális élet van, de hát egyeket nem látunk semmi arab mobilárust. Végén adtál neki ilyen jutalomfalatot, hogy ilyen jól teljesített? Ne gonoszkodjunk szegénnyel, tök jó beszélgetés volt. Na, meg fogom nézni, kíváncsi vagyok, mert érdekel a mestervélemény. Még a lengyelekről elfeledkeztünk. Mi történt a lengyelekkel? Hát, hogy nem tudjuk. Semmi jó. Hát nem, tehát hogy nem nagyon látom én ennek az esélyét, hogy a PISZ az maradni tudjon. Az hát az sosem volt arra esély. Annak annyi. Helyette jön ez a barom. Igen. A lengyel, a kapétel. Helyette jön a globál jobboldali kommunista, keresztény konzervatív parasztpárti koalíció. Szép. Egy német. Egy ellenséges elnökkel. Egy igen. Német ügynökkel az élén. Igen, mert a Tusk ugye Tusk Militásznak mondom, nem tudom miért. Szóval ez a Tusk az Angélának a találmánya. Igen, a zsebibabája. Ebből aztán lesz stabil kormányzás. Sikerült összehozni a moslék koalíciót azért Lengyelországba, úgyhogy ez nagyon fasza lesz. Tehát ez hihetetlen, hogy a németek ennyit a lengyel büszkeségből az meg választottak egy főkormányzókat. Akkor még a Tusk volt a miniszterelnök, amikor beszélgettem lengyelekkel, és kérdeztem tőlük, hogy és milyen figura ez a Tusk, és akkor mondták, hogy Lengyel Gyurcsány. Nagyjából ennyit mondtak rá. Hát most megkapták a lengyel gyurcsányt. Szereti az ugrokkát, vagy hogy értették ezt? Sajnos ez a PISZ viszont ez nem buta párt. Tehát a kacsészkék azok. Lengyel, igen. Neki mentek volna fegyel a falnak. Ne hülyéskedj már, kizár dolog. Sose tettnének ők ilyet. Jó, és akkor most mit jósoltok, mi jön? Azért annak van hatása ránk, hogy mi van Lengyelországban, mert... Hát a jó forgatókönyv, hogy ők megkapják a Zsuzsót, és akkor nekünk is oda fogják adni, mert ez nem működik, hogy de ez nem visszatartják, nem de a rossz forgatókönyv meg az, hogy a Ficó sem lesz olyan, mint várjuk. Tehát... Ne, hát a Ficó az nyilván most így érzi, hogy most megkérheti az árát bármilyen ügyben, hogy az Orbán támogassa. Mondjuk ez felvidik vagy a szempontból nem annyira jó hírok, mert igen, nem igen. Tehát mert ott meg egyébként a Ficó azon ügyeskedik most, hogy egyből elővette a magyarországi stratégiát a külföldi finanszírozású NGO-kkal, meg ilyesmikkel szemben, csak az a gond, hogy a felvidéki magyar politika is, meg az egész működés, ez nem nagyon fog elmaradni magyarországi támogatás nélkül. Tehát a Ficó vele tudja most így a saját magunkba ezt a dolgot fordítani, és akkor az elég aggasztó, hogyha ezt megcsinálja. De hát azt mondtad, a felvidéki pártoknak úgyis célja. A felvidéki magyar politikai életnek úgyis annyi vagy, nem tudom. Hát annyi, csak most ugye jön 4 év magyar parlamenti tagság nélkül, most teljesen, és ez mindez egy Ficó kormányzással. Tehát azért ez nem egy könnyű 4 évnek ígérkezik, úgyhogy egyébként a magyar párt az most akkor innen megint kérem, hogy menjen a picsába, mert ezt jól összehozták. Minden esetre Varsóban legalább megbukott a Orbán, legalább ott. Valahol most már meg kellett buknia, és Varsóban megbukott. Legalább ennyi. Amikor ilyen optimistán akarunk neki menni majd egy következő EP választásnak, hogy talán most majd itt meg fog történni a hatalmas nagy fordulat, meg az áttörés, és a épelméjűek, meg a jobboldaliak azok, ha nem is többségben, de akár relatív többségben kerülhetnek az EP-ben, akkor mindig lehet tudni, hogy akkor indultunk el a szakadéknak a következő mélyére. Tehát ez még csak sokkal rosszabb lesz. Rosszabb mindig lehet? Ja. Ez legalább biztos. Van egy jó hírünk, ezt legalább tudjuk. De kicsit segíthettek rajta, ha fizettek. Igen, ezt akartam mondani, hogy
ezt a szomorú végszót azzal a vidám felütéssel szeretném elütni, hogy... Hogy ti tehettek valamit. Hogy ti tehettek valamit, és... Hogy legalább nekünk ne legyen annyira elbaszolva. Hogy támogathatjátok a... A ti kis gázai vezeteteket. Igen. Olyan rakétákat csinálunk belőle, amit a kommunisták kapnak. Igen, megígérhetjük, hogy mi nem kórházak mellett fogjuk kilőni ezeket a rakétákat, és csak is célzott, illetve szilvafa telepítésre fogjuk használni ezeket a forrásokat. Illetve ha rajtunk múlik, akkor mindig lesz áram. Akkor így igen, meg bemegyünk a kötél mintaboltba kicsit körbenézni, vásárolgatni. Láttam, hogy a Lajos utcában van egy ilyen. Tehát mi nem kapcsoljuk ki az áramot, mi használni fogjuk, hogyha erre van meg. Hogyha tárgyaltunk a Rosenbergekkel, akkor mi használtuk. Úgyhogy ne felejtsetek el egyébként feliratkozni a csatornára. Nagyon fontos, hogy iratkozzatok fel a csatornára. És... Csomóan leiratkoztak miattatok, mert Izraelt védték. Hát csomóan kettő, vagy? Nem én Izraelt védem Izraelt, hanem az IDF. Igen. Hát de az IDF alut látott, benne se voltak, ünnepnap volt. Leiratkoztak, mert ők inkább a széljobbal, az Antifával, a BLM-mel és a Kvírekkel, meg a bevándorlókkal vannak, nem pedig velünk. Hát most őket elvesztettük. Nekünk most meg hosszú kirándulásokra is indulnak, hogy nem kell hajóágyút hallgatni. Férfiak társaságában, jó? És ott, hogyha jó idő van, akkor akár neki is vetkőznek egy kicsit. Igen. Vagy ha rossz idő van, akkor lefekszenek és hóangyalt játszanak. Már pedig rossz idő lesz, hogy ismerem a kiránduló csoportnak a fővezetőjét. Rossz idő lesz. Rossz idő lesz, azt mondod? Igen. Föl fog állni a talaj egy kicsit? Hát, vagy meg fog fagyni. Te benne lesz. Vagy előbb ez aztán az. Igen. Meg fog fagyni a fölázott talaj. Ezt majd most mindenképpen meglátjuk, mert megint láttam, hogy az oroszok a telet akarják használni az ukránokkal szemben. Ez megjelent a nyugati médiákokban. Amikor megfagynak. De ez most az oroszok, igen. De az hogyan? Ukrán télben. Tehát ukrán most már mind a kettő hadsereg túlélt egy telet egymással szemben. Mit akar még ebből bárki kihozni? Nyugati újságíró. Merkavelli az összessel. Na, ez egy pozitív végszó. Köszönjük szépen a figyelmet, és találkozunk jövő héten is. Sziasztok! Na, hogy állunk? Alig jön valami. Itt tönkre fogunk menni. Fogd meg a vizemet már, csak ez jutott sör helyett. Egy gombóc fagyi. Egy téglavaj. Egy jobb fajta gírosztál ára. Hogy legyen hajóágyud. Meg nekünk is. Meg a Jákob Petinek is. Szóval ne legyél már ilyen köcsök, hogy kérni kelljen. Mi itt érted is harcolunk. Meg az európai értékekért. Ha mi elveszünk, te leszel a következő. Adjál pénzt! Hozzánk egy árva fillér nem gurul ezért. Sem Sorostól. Sem Korányi Dávidtól. Sem Mészáros Lőrinctől. Sem a NÁC német nagykövetségről. Csak a ti mikroadományaitokon múlik. Mondjuk, aki a hajóágyúban nem keresi meg az évi 100 milliót, az hülye. Úgyhogy alapítottunk erre egy céget. De ha nincs pénz, tönkre megy. Ha nincs pénz, nincs táb. Nincs gép. És nincs hajóágyú. Ha ezt akarod, nem kell tenned semmit. Ha viszont mégis szeretnéd, hogy legyen, akkor a videóink leírásában mindig megtalálod, hogy mi a teendőd. Adni mindig jobb, mint kapni.